így indítottam a felvételt. Na, akkor üdvözlöm a VOD nézőket is. Thaumaturge fogunk ma, ami egy igen régóta váratott játék, legalábbis így szerintem. Egy kis háttérsztori, hogy annó még tavaly december környékén jelent volna meg a játék, és már látjuk is a főszereplőt a képernyőn. Viszont aztán ezt eltolták február végére, utána meg most március elejére, és hát tegnap végre megjelent. Úgyhogy ezért is van az, hogy most végre tudok játszani vele. És azt nézem közben, hogy vajon mennyire akad a játék, mert amikor a demót játszottam, akkor egyébként nem volt vele gond, de akkor nem is ment mellé ugye az OBS. Illetve még egy dologra kíváncsi vagyok, mindjárt azt megnézem. Kis türelmet kérek. Közben hallhatjátok a háttérzenét. Mármint amikor a demót játszottad, vagy most akad? Nem mindegy. Remélem, hogy nem most. Amikor a demót játszottad, oké. Mert nekem egyébként most is akad egy kicsit az OBS. De remélem, hogy a stream akkor nem. Nem volt időm, hogy letesztelni a játékot, tehát ugye tegnap jelent meg. Én is most játszok először a 1.0-ás verzióval, vagy minek is hívjuk ezt. Úgyhogy lehet majd lejjebb kell venni dolgokat. Nekem itt azt írja, hogy a stream az reconnecting-el, hűha. Úgyhogy szerintem akkor vissza is veszünk egy kicsit. Ja, nem, ez a Bloom volt. Jó lesz az médium grafikán is, csak a motion blur-től szabaduljunk meg. Na, és most meg kell néznem, hogy a Twitch-en van-e még élőadás, mert még mindig reconnecting-et ír. Jaj, de jó, amikor egy új játékkal játszik először az ember. Hát, nem úgy néz ki egyenlőre. Jaj, de jó. Lehet, hogy újra kell indítsam a streamet? Na jó, lépjünk egy pillanatra ki a játékból. Elnézést a kellemetlenségekért. Mi a nyavaja van a Twitch-sel? Ilyenkor lehet gondolkodni, most nálam van a probléma, vagy a Twitch-sel van a probléma. Ugye? Mondjuk böngészőben sem tölti be a Twitch-et, szóval
Nem tudom, lehet, hogy a Twitch-sel van a probléma? Mert ha igen, akkor nagyon jókor. Nem, mert telefonon meg betölti. Maszek Aha, belépett. és itt a stream. Na, ez most mi volt? Most jött vissza az internetem? Na, elvileg most megint élő a dolog. Hát nagyon úgy néz ki, hogy elment a netem, akkor ezek szerint. Itt próbáltam találgatni, a Twitch-sel van a baj, vagy nálam van a baj, de akkor úgy tűnik, hogy net probléma volt. Jó. Hát ez van. Hát akkor újra nyitom a játékot. Na, időközben abból is kiléptem, mert azt hittem, hogy az okozza a problémát. De akkor erősítsen meg, kérem, aki a chaten van, hogy ugye van most élőadás. Ha már ugye chat üzenet jött, akkor gondolom, hogy van. Megpróbál telefonon is ránézni. Van élő. Tökéletes. Bazd meg, nélkül is jó lett volna. Na. Hol is hagytam akkor abba? Igen, azt mondtam, hogy kétszer ugye csúsztattak a játék megjelenését, úgyhogy remélem hogy eléggé jó lesz. Bugmentes, meg ilyesmi. Ha már az internet szolgáltatom az nem bugmentes. Viszont akkor visszakapcsolom a grafikát kicsit, mert most akkor lehet, hogy fölöslegesen vettem le. Aztán így kiderül, hogy mégis a netemmel volt a probléma. Nagyon akadnánk, hát mondjuk azért nem epic legyen, hanem inkább csak maximum high. Nagyon akadnánk, akkor majd visszaveszem. Viszont a motion blur az ördögtől való, attól szabaduljunk meg. Annak ellenére, hogy mindenféle furcsa kreatúrákat fogunk gyűjteni ebben a játékban, de a motion blur az még nekem is túl horror. No. Hát akkor új játék. Nem magyarázok az elején még sokat egyébként arról, hogy mégis miről szólna ez a játék. Szerintem be fogja magát mutatni nem sokára, de ha mégsem, akkor majd mondok pár dolgot, mert ugye játszottam már a demóval. Na, viszont itt is van rögtön a magyarázat, hogy a Thaumata szóból ered, ami a görög, ő jelentette a csodákat. Nem fogok egyébként szó szerint mindent felolvasni, így próbálom összefoglalni majd a külföldi nem tudóknak. Felismerik az emberi jellemekben lévő hibákat, és képesek ugye a felszínre hívni ezeket. És ugye ehhez születni kell. Hol a gnóm? Opcionálisra raktam egyébként, ha valaki igény, de akkor be lehet kapcsolni a channel point rewardoknál. Na, és már ott is van. For years I've been seeing you in my dreams, and lately more and more. I know it's you, but I can no longer recognize your face. I don't know if I'd recognize you if I saw you. Hát nem fest túl szépen a ő karakter. I hope your condition hasn't worsened much since you last wrote. I can hardly imagine what a nightmare you're going through.
Remember, you're not alone. I'm sure our father would be happy to help, if only you asked him. I assure you that for now, I haven't said a word to him about your search or your health, just as you requested. He doesn't know your intention, and with God as my witness, he'll not find out from me. I know you think the only thing that can help you is a miracle. But such itinerant miracle workers, preachers, and folk mystics often take advantage of those in grave Igen, azt én is figyeltem, hogy a játék mint a kicsit hangos lenne. Cinematic után orvoslom. Szerintem most nem mennék. Vagy lehet, és mondjuk itt is a bele lehet menni, oké. Akkor... igen, a zenét már lejjebb vettem, ugye meg a hangeffekteket kicsit. De akkor szerintem a Mastert is lejjebb veszem, mondjuk egy... hát... 20% mennyi legyen. condition who are desperate or seeking help. Sokat I hope the szerintem man nem you're változott. pursuing can actually ease your mind. But if not, remember that in the end, we will find a way to help you. Just because we can't see it now does not mean it doesn't exist. Send word as soon as you get there. I want to know you are safe. With as much love as I have. Linkje. Ugye ebből most megtudhattuk, hogy a karakterünknek van egy testvére, aki aggódik miatta, a Lídia, ugye ő írta ezt a levelet. Egyébként gyógymódot keresve jött ide. Could you spare a moment for me? I'd like to send a telegram. Of course. Pardon me, sir, but are you feeling all right? Yes, thank you. You're not looking your best. Thank you. What's your message? Ez a szarul festes haver. Köszönöm. Na. Akkor most, hogy cinematiknak vége. Ugye mindig hangos volt egy kicsit, szerintem leveszem azt is mondjuk ilyen 70% körülre. Nézzük, hogy így milyen lesz. Inkább itt állítom, mint OBS-ben. Jó. Na lássuk. Át lehetne verni, vagy play a trick on him, egy tréfát üzzünk vele? Á, nem, tréfálkodunk. Take this down, Szállom az please. üzenetet. Arrived. I think I have found him. I hope he will receive me. I will write as soon as I am able. And payment? On receipt. Mit csinál a Discord? Anything to add at the end? Előbb, mintha csatlakoztam volna a voice-ból, vagy mi a csuda történt. Na mindegy. Mit adjunk a végéhez? Nem tudom, remélem nem. Csak hallottam azt a bejelentő hangot, mint amikor a Discord channelre csatlakozok. Ugye úgy működik ugye a Fugi reaktív, ez a gnóma sarokban, ugye a Discordon vagyok fent. No. Aggravate your father, azt talán nem kellene. Hát köszöntsük a testvérünket. Please add my love to you, my sister. Touching.
Nem kell From kommentálni, whom? köszönöm. My name is Viktor Szulski. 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 And Viktor with a W, not a V. Interesting name. Where's this headed? Warsaw, Russia. And this is supposedly Georgia. Russia here and Russia there. Russia everywhere, on every map. Maps change. Milyen igaz. I know. Let's get on with it. Pardon? I was talking to myself. Which way to the village? The coachman is picking up the mail. Maybe he'll give you a ride. Thank you. Loony. Oké, na akkor azon nyomban gameplay most már. Kicsit vissza kell emlékezzek. Igen, a VASD-vel mozgok. Meg a egérrel is. Azzal kicsit pontosabban talán. Akkor itt hát vannak mindenekre levelek itt a postán. Nem tudom mondjuk mennyire etikus, hogy elolvashatom mások leveleit, de XP jár érte, szóval miért is nem? Próbálom azért egy pár másodpercig így otthagyni a képernyőn, hogyha valaki később a modon meg akarná állítani a videót, akkor el tudja olvasni. Azaz. Na, percepció. Igen, látok olyan dolgokat, amik ugye el vannak rejtve. Előre látom ellenfelek lépéseit, érzéseket, szavakat, cselekményeket. És hogy merre tudok menni. Oké. És megy a vonat. Megy a gőzös. Nem tudok menni alá? Nem. Nem tudok lemenni a peronról. Na jó. Ilyeskedés vége. Nézzük, akkor erre kell menjek. Amúgy itt is van valami. Újságpapíros. Augusztus 29. Ezek egyébként azt hiszem mind bekerülnek. Igen, van egy kódexünk, vagy egy naplónk, vagy minek lehetne ezt így mondani. Sok játékban van, ezek így mind itt vannak, itt a testvérünknek a levele is. Itt a kocsis. Hello. Are you going to the village by any chance? Hello there. Where else? There's Hello nowhere there. to go here, sir. The station, the village, and the cemetery. General Kenobi. That's all. A horse can't go any Jó, higher. befejeztem. The village is what interests me. Well, if you've got reason to be there, climb in. Kérdezzük meg, hogy van egy gyógyító, mert végig is azt So is it keresek. just locals living in the village? Who else would want to live in a shithole like this? I actually meant, is there anyone visiting, a guest? Ah, you came for some healing. Well, he's no guest here. He's been here months, my friend. The people are tormented, so he's sure got folks to heal. Where might I find him? I bet he's still in the tavern. He prays this time of day. Tehát valóban van he egy prays a gyógyító, heck of a lot. aki már elég You régóta itt getting van, in, or what? és valószínűleg a helyi fogadóban fogom megtalálni. Még mindig amúgy hangos a játék, vagy most már jó a párbeszédnek a hangereje hozzám képest? I'd be grateful. Always nice to have someone to shoot the breeze with. Még egy kicsit.
Oké, köszi. Nothing to see around here. This is everything. Hard to get lost in this place. Head to the tavern over there, past the little square, up the steps. They'll tell you where the preacher's at. Or this time of day, he'll be there himself. Thank you. Elmondtam, merre találom a fogadót. Na, de előtte akkor egy kis finom hangolás még mindig. Hát akkor most már szerintem a Mastervodumból fogok levenni. Hát... Nem tudom mennyire merjem. Azt sem akarom, hogy túl hard legyen a játék, mert... Akkor meg elveszik az élmény. Akkor hallok valahol egy macska nyávogást? Jó. Ja, nem azok csirkék. Láttam, hogy csirkeli az a macska. Na jó. Ó, viszont itt van valami. Egy védelmező talizmán. Elvileg megvéd a gonosz erőktől. Hát... Gyakorlatilag meg... Nem hiszem. Hát elvileg egyébként most izébe vagyunk, Georgiába. Jól emlékszem. Fú, nem akarok hülyeséget mondani, de az valahol a Kaukázus környékén van. De így közel a oroszokhoz. Az orosz határhoz. Körbenézek kicsit, hogy nincs más, de úgy tűnik nincs. Gentlemen, is this the tavern here? Hey, Putnik. You coming from far? Indeed, I'm tired. Nice boots. Are they warm? Kb. Terminátoros, hogy jó a szemüveged. Csigíz meg. Jó a csizmád, melegen tart? Hát. Na és akkor erre most lehet az első olyan válaszunk, ami erősíteni az egyik ilyen jellemhibánkat. Draws from your flow of pride level, but will also feed it even more. Igen, az a kérdés, hogy akarom-e ezt táplálni. Lesznek a negatív utóhatásai vagy sem. Hát most egyik a demóban tudom már, hogy itt mi fog történni. Mindenképpen harc lesz, akármit válaszolok, de legyen az, hogy nem keresünk bajt. I'm not here for long. I'm looking for a certain healer. First, you gotta make a donation to the Tsar's army. Warm boots, for instance. Aha. Azt And akarja the adjam coat. oda. He won't need a coat Csizmámat. once he's lost his boots. Meg a kabátomat Is is. yours snummy? Hát, meg a We're the fenéket. Tsar's soldiers. Those don't look like soldiers' faces. Closer to thieves. I don't think he'll talk to us voluntarily. Ezt mondtam egyébként a tegnapi podcastben is, hogy tök mindegy, hogy nem választod a büszke opciót, ugyanúgy beszól a karakter nekik. Most pedig azt mondta, hogy nem tűntök katonáknak, inkább tolvajoknak. Igen, ugye életerőket látjuk ugye a ellenfelek alatt, meg itt ugye a sajátom. És ugye körökre osztott a harcrendszer. Na nézzük. Hát szerintem hogy a késest kellene kiszedni először. És akkor van gyors támadásom, meg tervezett támadásom, ami ugye lassabb. De többet sebez. Gyomoros. Na most jövök én. Így.
Igen, és akkor most jön be, amit a 10 már korábban rejált, hogy látjuk előre ellenfelek lépéseit. Minden támadásnak megvan a saját sebessége, igen. Tehát ha most például megint lassan támadnék, akkor ugye ezután jönnék, viszont még a késés előtt. Ha meg gyorsan támadok, akkor meg mindkettőjük előtt jönnék. Már amúgy tök mindegy, mit támadok már, mert így is úgy is ki fogom ütni a késest. Legyen akkor csak egy gyors. Örülök nekik, részt, akkor elértem a célomat. Ha kiésbe haltál. No. Szerintem most tudok egy erőset is támadni, és ezzel ki is fogom ütni. Azaz. Feküdjél szépen a sárba. Serves the Ruskies right. They won't report us. They'll be too embarrassed to admit some cripple got the better of them. Jól hattam, krippelnek hívott. Hát... Tisztések és pofonok. Na jól van. Elvertünk pár orosz cári katona dezertánst. az nem volt még ilyenkor. Az később lesz majd. Itt még első világháború előtt járunk. Good boy. Jó kutya. Na itt a fogadó. Jól hallom egyébként ilyenkor így csettint a karakter? Aha. Ti is halljátok? Igen, és apró részletek egyébként olyan jók a játékokban. Jó, szerintem más nincsen. Úgyis majd később körbe kell nézzek még. Ja, egyébként lett egy pontom. Majd elfelejtettem. Itt van a talentfa, vagy hát igazából talentvonalak. Pontosabban szólva. Igen, dimenzió. Na, tegnap nem jutott eszembe egyébként ez a szó, hogy pontosan mire hívják ezeket a kategóriákat, hogy most realm vagy ilyesmi, de dimenziónak hívják ugye ezeket. És itt láthatjátok, van 4 dimenziónk. A szív, az elme, a tettek és a szó. Vagy tett, mert ugye egyes szám, és akkor szó, ami között eloszthatjuk. És ugye alapból van már egy pontom a szíven, mert ugye itt van nekem upír. Bár itt most én nem tudom még használni, de szerintem pontként kijelzi. Úgyhogy valami másra fogok szerintem most rakni, hogy azt is erősítsem. Hát nem tudom, hogy mi fog jól jönni. Szerintem haladjunk sorban lefelé. Vagy nem? Nem emlékszem, az a baj, melyik fog leghamarabb kelleni. Legyen a tett. Legyünk tettre készek. Ja, de itt tudom elosztani, igen, oké. Ó, és akkor igen, vannak ugye különféle bónuszok. Fókusz az nem tudom még mi. Ó, 60% esély dupla sebzésre, az mondjuk nem rossz. Na, nem is szarok a viccem, kikérem magamnak. Ez meg 50% esély arra,
Ó, meg tudom szakítani az ellenségnek a támadását. Nekem mondjuk ezt tetszik a legjobban. El is költöttem azt a pontot. Na, beszéljünk ezzel a alakkal, akinek már látszik is a neve. Forgive me, sir. Is your name Grigory Efimovich Rasputin? I forgive you. I'm sorry. It's just I've been looking for you for a very long time, and And you expected this thinking simpleton, an illiterate who swindles sick people and claims he can speak to God himself. I already said I forgive you. yes, I've heard, especially in Petersburg. I've also heard about the healings, even hopeless cases, inexplicable ones. And what do you believe in? Na igen, ugye itt a híres Rasputin. Hát aki ismeri a történelmet, az valószínűleg hallotta már az ő nevét. De nézzük, hogy a játék készítői azok mit tudnak kihozni a karakterből. Ugye azt mondta a mi karakterünk, a főszereplő, hogy Szent Petersburg óta követi, vagy hát legalábbis ott is próbált a nyomára bukkanni. Ugye mindenféle ilyen, hát csodatévő segít így az embereken. Néha olyan eseteken is, amik reménytelennek tűnnek. Hát... szeretném én azt magamnak is látni. If you help me, I'll believe all of it. And please believe me when I say I've tried everything short of a miracle. And I know the meaning of that word. I'm a thaumaturge. Where are you coming from? Kérdezi, honnan jöttünk. Hát... szerintem nem mondom még el neki, hol születtem. I first learned of you in Paris. A charismatic miracle worker from Russia. I even heard about you from my doctors. By the time I got to Petersburg, you were already gone. I've crossed almost 3 continents, through Siberia, India, and half of Europe. But if you're asking me about my origins, hogy? I'm from Poland. Szibériából ment From which Indiába, part? The aztán Russian meg one, the Európába. German one, or the part that belongs to Austria? From Warsaw. Do you have a name? Viktor Szulski. On my path, I've already come across people who've lied to me about their problems, and then gone around calling me a charlatan. After them, others arrived, with pitchforks and torches, and Igen, nem I had to bízik még endure bennünk olyan insults and könnyen. spit in my face, or flee for my life. And now you say you're a wizard from an imaginary country that no one has seen on a map in over 100 years. Forgive my amusement. I haven't had my first coffee yet. I forgive you, and I'm still asking for help. Prove you're a thaumaturge, and I'll hear what you have to say. Jól van. Elfogadom a kihívást. What would you like me to do, sir? I've met a few of your kind, so I know what you're capable of. Find something in this tavern that belongs to me. Jó, And arra tell me kérem, something bizonyítsuk be, only hogy I could know. Thaumaturge-ök vagyunk. First, I need to have something personal that belongs to you to learn your trace. It's a sort of pattern I'll use to recognize the other objects. Ja, arra kell találjunk meg itt a kocsmában, hát a fogadóban valamit, ami hozzá tartozik. Viszont ez először szükség van egy olyan nyomra, amiről tudjuk, hogy hozzá tartozik, amivel később össze tudjuk vetni a másik tárgyat. Na és itt jön be a nyomozás része a játéknak, illetve ezek a dimenziók, amik a talentnél voltak. Azt hiszem, hogy ez a szívnek a jele, ez a háromszög 2 vonallal. Mert hogyha ilyenekkel vannak pontjaink, akkor bónusz dolgokat tudunk meg ezekből a tárgyakból.
igen, megtudjuk, hogy eléggé vallásos és szenvedélyes illető. Itt tényleg hiszi azt, amit mond, és nem csak ugye egy ilyen sarlatán. És egy karizmatikus vezető. Have you figured anything out yet? I'll return to you in a moment. I can hardly wait. Na nézzük. Igen, megfigyelések. Igen, itt tudok keresni. Igen, és itt írja a játék, hogy figyelni kell arra, hogy egyenlen osztjuk el a pontjainkat, különben nem fogunk tudni észlelni bizonyos nyomokat, ezek a trészek. Azok a tárgyak, amik valakihez tartoztak, vagy valaki ugye hozzáért, rajta hagyja a nyomát rajta, a lenyomatát, úgymond a lelkének az eszenciáját, vagy hogy mondjam, ilyen spirituálisan. Even prayer can't dampen the wrath smoldering within Rasputin. Hát ez egyébként pont hozzá is tartozik, ahogy nézem. De még kellene keresni valamit. Na, ehhez például Mind 1-es kellene, tehát ugye az elmére 1 pont, hiszen nem is tudom például megnézni, hogy mi rajta ugye a lenyomat. Nem tudjuk, kihez tartozik. Who would have thought there were such layers of passion within him? A Didre kellett volna tenni, és akkor ezt látnám, ezt a nyomot. Na minden, megtaláltuk ugye a Prayer Book, ez ilyen imakönyvnek mondják aztán magyarul. Ilyen orosz ortodox imakönyv. Hát, távirányító, nem is tudom. Sokat volt a kezedben, hogy rajta van egy lenyomatod? Na, vagy igen, jól lenne ilyen a valóságban is, ilyen képesség. Bár egyébként most így gameplayt leszámítva, ugye nyilván látom a dolgokat, amiket meg tudok fogni, mert hogy gameplay mechanika meg minden, de igazából amúgy nem úgy működik, ha jól értem, a karakter képessége, hogy érzi, hogy mi hol van, hanem ha valamit megtalál és így kézbe veszi, akkor le tudja olvasni, hogy milyen nyom maradt rajta. Tehát le tudja szkennelni, vagy hogy mondjam. Na, menjünk vissza a Rasputinhoz. What have you learned, wizard? Well, you're a zealous man. It permeates every level of your personality, your faith, your abilities. Not such an impressive discovery. I haven't finished yet. In Petersburg, you left behind a very devoted and very young lady-in-waiting. At least one, my friend. You didn't like your breakfast, buckwheat with venison fat. You cursed the person who prepared it. You called her a hobbling cunt, correct? Have a seat. Rasputin, you remember this? Hoppá. Ez most nem tudom, hogy pozitív vagy negatív. Tell me again. Why were you looking for me? Ugye azt mondtuk neki, hogy eléggé vallásos ember, meg hogy Szent Petersburgba hátrahagyott egy szeretőt, illetve az, hogy nem vizet neki a reggelie, és hát szitkozta a szakácsot.
Na nézzük. Hát szerintem személyes dolgot nem kérdezek még. Azzal lehet, hogy csak nem tetszését váltanám ki. Elmondom, mi a problémám. A few years ago, I attempted to catch a wild saluter, and that ended with me losing contact with my first saluter. That means I can't develop my abilities. I know that my Uber is there. Sometimes he shows himself, but I can't feel the link anymore. Generally speaking, I'm losing it more and more each day. If it disappears, my mind, I'll lose my sense of reality. I'll fall into madness. I don't know if I can help you. Ugye azt mondtuk el neki, hogy évekkel ezelőtt próbáltunk elkapni egy vad szalutort, majd későbbiekben megmagyarázza majd a játék, mi az a szalutor. Viszont ez sikertelen volt, és ugye elvesztettük a kapcsolatunkat majdnem az első szalutorunkkal, és ez a kapcsolat ugye napról napra gyengébb, és a főszereplő miatt hát így kezdi a eszét elveszteni, és ha teljesen ugye a kapcsolat megszakad, akkor megőrül. Szerintem a arany az nem érdekli, a fizetség nem érdekli ugye a Rasputyint. Hát... Könyörögni meg olyan alantos. Na, ugye a büszkeség, akarom mondani. I don't have much dignity left. I'm prepared to beg for your help. That won't be necessary, Victor. I meant I don't know if I'm able to help you. My gift is something I've received from God. Some I've helped, others I can't say. And I've never treated a thaumaturge. Maybe just do the same with me as with the others. Nem volt még dolga Thaumaturge-el. We can try. Focus on my voice. You are safe. As long as you can hear my voice, you are safe. Let me gaze into your mind. Let me see through your eyes. Let me... Where am I? Rasputin! There's no one in here. Egy kis álomszekvencia. I need to get out of here. What is this sound? Shackles? Izéknek a hangját halljuk, láncoknak. You're blind. Ez nem az elmém, ez a lelkem. You've never grasped the science of spotting the perfectly obvious. Can you still not see? What do I supposedly not see? Na, viccet félretéve, hogy itt a főszereplő apja. Flaw clouds your vision. It always has. Pride. Őt Your látjuk ugye a damned álomban. pride and sense of superiority. És fel is rólja nekünk, hogy a büszkeségünk az nagy hiba. From you, father. De a főszereplő meg ugye azt mondja, hogy hát tőle You örököltük. always do. You're even losing against yourself. You can't see, but can you at least hear? You're weak, stupid, and blind. Ok vagy, fiam, süketés fie. Do you hear me? Do you? Do you? Na, és ennek a csörgését I can hallottuk see, ezeknek a father. láncoknak. Clearly. Volt egy másik lény is. Will you be lying there much longer? I wanted to sweep.
Where's Rasputin? In the cemetery, chasing away evil spirits and giving people comfort. You all right? Yes, yes. Absolutely. I wanted to sweep. I'm just heading out. Jól söpreni akar. It's so good to see you again. Na és most már látjuk a szarutorunkat. And something else. Ugye milyen jó képű. I saw him clear as day. It wasn't a vision. It was a salutar, unbound by a pact. A wild one. And if so, that means there's someone in the village with a flaw that's attracting it. You talking to Igen, me? ugye egy vasszalutort láttunk. I was Ami praying. azt jelenti, hogy van valaki a faluban, akinek I wanted to sweep. a hibája ide vonzotta. És jobban is néz már ki a karakterünk, ugye? Nincsenek már olyan furcsa erek az arcán, meg nem olyan sápat, meg ilyenek. Na, új küldetés. Keressük meg azt az illetőt, aki ugye aki ide vonzotta ugye ezt a vasszalutort. Vagy keressük meg Rasputyint a temetőben. Elvileg tudunk igen, váltani a kettő között. Jól van. Ja, és van egy pontom. Jó. Szerintem akkor most már a deedre kellene tenni egyet. Független attól, hogy milyen képességet kapunk cserébe. És vannak most már fejlesztések is. Itt ugye a támadásainkat tudjuk fejleszteni. Szerencse. Ja, itt van ugye az, amit kiadottam, hogy ilyen meg tudom szakítani. Akkor azt, hogy a gyorsítésre kellene rakni. Azzal szakítsunk. És ezzel pedig a fókuszát csökkentjük. Hát berakom a tervezett támadáshoz egyenlőre. Ezek micsodák? Ezek a hibák. Az én hibám az ugye a büszkeség. Ugye megfelelő dialógus opciókat választok, akkor képes vagyok ezt fejleszteni, de még mindig nem érje, hogy ez pozitív vagy negatív a jövőre nézve. Úgyhogy kicsit vonakodok még mindig. Hát, mit mondhatnék? Illik rám a karakter. Viszont itt azt írja, hogy a upír elvileg azért követ minket, mert hogy van ez a hibánk. Tehát lehet, hogyha akkor tudunk csak több szarutort elkapni, hogyha kifejlesztünk több hibát. Ez most így hülye hangzik, tudom, de na, értitek, mire gondolok. Tehát, hogy ha nincsen milyen hiba, ami miatt hát idézőjelben vonzódna hozzánk, nem félreérteni a szalutor, akkor valószínűleg nem tudok megtartani őt. Most csak is spekulálok, nyilván nem tudom egyébként a játékmechanikákat még annyira jól. Na és itt van ugye upír. Jól hallottam, akkor így kell, hogy ejteni a nevét. Igen, tud healelni azzal a támadásával. Minél több HP-ja van az ellenségnek, annál többet sebez a második képességével. Ezzel fókuszt csökkent. Ezzel is heal-el. Jó, ő ilyen heal-elős karakter, ahogy nézem. Még van egyébként szerintem róla egy naplóbejegyzésünk is.
Nem fogok egyébként mindent elolvasni, de ez most így actually érdekel. Ha megtalálom, persze. Itt van. 15 évvel ezelőtt jött ugye a főszereplőhöz. Igen, itt írja azt is, hogy tud gyógyítani. Na és van egyébként egy másik szarutor is itt, Paimon. Igen, szerintem amúgy ez volt az a szarutor, akit el akart kapni a karakter a múltban. Akitől majdnem megőrült. Valószínűleg elő fog még kerülni később is. Milyen emergency? Jaj, az a hülye mém. Jó, nem. Hagyjuk a Genshin-t. Nem a Genshin találta ki a Paimon nevet, maradjunk annyiba. Ez egy démonnak a neve. Most így hirtelen meg nem mondanám, hogy honnan. Mert a kereszténység ugye sok ilyen pogány hiedelemből ugye vett át isteneket, akiket ugye démonnál alakított. De lényeg a lényeg, hogy aként tartják legtöbbet számon Paimont démonként. Bár tekintve, hogy ez egy szláv folklórról szóló játék, lehet, hogy egyébként kereszténység előtti ihletést veszik. Itt rá mászni? Nem. Erre kell menni. De fura volt itt a kameraforgás. Egy kicsit hányinken nem lett tőle. What do we have here? Miért forog magától a kamera, hogy ez fura? Meg visszafele kell menjek. What do we have here? Majdnem elmentem emellett mellett. Just Vesna will bring it, Vesna will help. But if Vesna needs help with something, there's nobody to be found. Nincs jól törődik éppen valaki. Mindig csak ő neki kell segíteni a másodnak, de ha neki kell segítség, akkor rajta senki nem segít. That's not yours, don't touch! All these newcomers causing more problems. Nem valami kedves. Ezt nézem, hogy valamiért azt mondják, hogy erre menjek ki a faluból. Pedig én amúgy még körbe akartam volna nézni a faluban kicsit. Meg a kecskék. Itt meg a libák. Jaj, tényleg erre emlékszem a demóból. Itt van egy nézeteltérés. never fails me. There is something here. Igen, van itt valami. Egy halott liba. Azt hiszem a gúz az liba, ugye? Igen, mert a duck lenne a kacsa, akkor a gúz az a liba. Hát valaki kitekelt a nyakát dühből. Igen, mert féltékeny, vagy inkább irigy volt valakire. Erre a Bogdanra, igen. Tehát valaki irigy volt a Bogdannak a gazdagságára, és emiatt kitekelt a livájának a nyakát. Melyik a Bogdan ezek közül?
De beszéljünk a Over bölcslővel. my dead body. I reject this verdict. Well, I expected as much. And he wanted to come see you himself. He was first to judge. I said what I said, and I won't change my mind. Go away. You're attracting gawkers. Not gawkers. A witness. And let him listen. He'll see it fairly. Sir, this liar and thief here stole a memento of my mother. And this witch says I'm supposed to hand my goose over to him too? Because you strangled mine. And what do I care about some trinkets your mother left you? Because we already know you strangled the goose, but you still haven't proved that Bogdan stole your pendant. Where is the justice here? Igen, ugye azt állítják, hogy az egyik ugye azt állítja, hogy a Bogdan ellopott tőle egy emléket az anyjától, és emiatt, hát gondolom emiatt folytotta meg azt a ribát, nem tudjuk, hogy ő tette el, csak ugye nagyon valószínű. És ez a wise woman, tehát ez a, hogy lehetne ezt jól fordítani? Bölcsasszony? Mondjuk úgy. És a bölcsasszony meg ugye próbálja elrendezni a vitát, és hát ugye azt mondja ennek az illetőnek, hogy akkor adjon neki a saját libái közül egyet a Bogdannak, mert hogy megfojtotta az övé közül egyet. Össze lett kötve a kettő. Klasszikus, igen. És állhatnék egyik vagy másik oldalra, vagy itt egy speckó lehetőség, nyugtassam le egyiküket. Hát amúgy igazából az nem egy rossz ötlet szerintem, ha egy vitához nyugodtan állunk hozzá. Why don't you relax and listen to the words of a wise woman? Well, all in all, it's... De creepy, hogy ilyenkor azt nem a karakternek, mikor befolyásoljuk. Come inside and tell me what you're doing here. Na, beszélni kell vele, mert behívott. Erre van valami hátul. Csak csirkék. Ó, viszont itt van valami. Só van a küszöbön. Hivatlan vendégeket tartja távol. De engem behívott, úgyhogy engem nem tart távol. Befejezetlen levél. Én ezeket nem fogom végigolvasgatni, mert akkor nagyon lassan haladnánk. De az itt hagyom a streamen egy kicsit. Aki akarja, megállítja majd a vodon. Na, mi nem tudok mozogni. Azért. The villagers seem to have a certain respect for you, ma'am, so I wanted to ask your help with something. I'm not getting any younger, boy. Talk before I drop dead. Nem leszek fiatalabb fiú. Beszélj mielőtt még fordulnám a lábamat. Na. Szóval... Hát egy csomó dolog ki van szürkítve. Gondolom tovább kellene nyomozzak ahhoz, hogy ezt megkérdezzem tőle. Megvádolni nem akarom. Szerintem még úgy, hogy később I hope you'll visszajövök. still be alive when I get back, madam. Remélem, még mindig életben lesz, amikor visszajövök. Bírom, aki írta szerintem a dialógusokat. Nem tudok veled beszélni? Nem. Viszont sajnálkozik, szóval egyébként valószínűleg ő tette. Am I sensing? Na, valamit érzek. Egy fadoboz.
szeretőkhöz tartozik, vagy legalábbis ugye a két illető az, akik szeretik egymást. Unknown Trace, nem tudjuk még kihez tartozik, csak azt pontosan, csak az, hogy a Vesna és a Lukának a neve van ráírva. Ugye a Vesna volt az, aki a almát kikapta a kezünkből az előbb a főtéren. A Luka meg, a jól emlékszem, az volt, aki a katonáknál volt ott még mielőtt bementünk volna a fogadóba. Mikor ugye összevertük őket. Itt hátul nincs valami? Dehogy nem. Egy sérült fejszennyel. Elég magának való emberhez tartozott. Tehát ugye felismertük most már, hogy azonos volt a fadobozon lévővel. Tehát most tudjuk, hogy ez a Impetuous Person. Ez tartozik, nem tudjuk még a nevét. Ezek meg edénynek a töredékei. Kerámiának. Düh és frusztráció. És ez Vesnához tartozik. Így ebből tudunk már egy konklúziót szűrni. Sokat veszekedtek. Tehát ebben a házban egy házas pár él, akik sokat veszekednek. Viszont mindezek ellenére továbbra is egymást szeretik és együtt maradnak. Hát... de lehetne tanakodni, ez mennyire egészséges, mennyire nem. Ilyen kapcsolat. De hát mondják, hogy nincsen rózsatövis nélkül. Jó, itt nincsen semmi. Itt sem. Direkt nem fogok még egyébként bekopogni a házba, mert arra emlékszem a demóból, hogy az majd később fogok tudni úgyis csinálni bármit is. Inkább tovább megyek. És akkor hagyjuk is szerintem egyelőre ezt a küldetést, és váltsunk a Rasputinosra. Itt a kocsis. Excuse me. I need to get to the local cemetery. Could you give me a lift? I've only just come back from the post office this morning. I'm not getting the horse going again. Back to the cemetery. It's not like anyone there is going to run away. And look, my horse is more dead than alive. Viszont a kocsis az nem akar elvinni minket, mert hát tele van a hócipője, szépen kifejezve. I'll be right back. Kell találnunk valamit, amivel meggyőzzük őt. Igen, manipuláció. Igen, egy rongy. Ezzel töltöd az izzadságát. Senki sem segít neki. Ilyen a munkája, ilyen az élete, ilyen a sorsa. Hát... és ez meg. Egy ásó. Mindig van rajta sár meg jég. Ezzel ásra ki a kocsinak a kerekeit. Igen, nagyon fáradt. Elnyűtt. Pihenni szeretne. Viszont azt gondolja, a karakter tud segíteni neki. Kis manipulációval, Upir segítségével. I'm not going anywhere. Dehogy nem, figyelj csak.
Maybe you'll change your elmulasztom a mind and drop fáradtságot. me off at the cemetery after all. Well, on the other hand, this place isn't much more exciting than the cemetery, and I meant to take the horse out for a ride, so get on. Ilyen a valóságban is kellene. Ilyen manipuláció saját magamra, ez a most nem vagyok fáradt. Na, van valami érdekes itt a kívül. Elmegyünk a temetőre. Vívő út. Hops. Itt egy ortodox kereszt a tetején a temetőnek, vagy kapujának. És itt van Rasputin. You're alive. Does that mean I helped, Thaumaturge? Igen, segítettél. I don't have enough words to thank you for what you've done for me. I haven't felt this way in years. I'm glad I could help. Jó, kérdezzük, mit csinál itt. When I heard you were at the cemetery, I was sure I'd see you resurrecting the dead. Not yet. Today I'm just praying for rest for Vasily's soul. The whole village is suffering after his loss. He was the elder here. He cursed this Vasilynak place. hívták ugye az Since he died, előző... darkness and misfortune have hung over the village. Eldor, minek szokták ezt hívni, ilyen falu véne? To them, Talán így a harm többiek comes így down to fölnéznek, meg így witchcraft. elfogadták a vezetését, meg ilyennek They gondolom. believe that after Vasily's passing, the village was possessed by some monster that howls at night or some other. Azóta van probléma a yuffie. faluban, mióta ő meghalt. Doom. Végzet. Aha. Nagyon ingerlékenyek a falusiak. Minden kis félreértés rögtön harcba torkollik. How did this elder die? There was a fire, sir. Flames shooting sky high, ben and halt him meg. burning, swearing, speaking curses. And the curse stuck. Those ruins seem a profaned place now. A wicked spirit has taken over the blighted land. Don't encourage her. Once she gets going, it can't be stopped. This could also be the work of a Salita. What do you mean? Rasputin nem hisz egyébként a falusiaknak, hogy ez átok lehet. Viszont a Viktor az inkább azt hisz, hogy ez Salutornak a műve. What changed in the village after the elder died? It's all dreadful, sir. Everything's gone topsy-turvy. When folks get to arguing now, they're so hot-headed, before you know it, they're at one another's throats. Ladies have no patience for kids, nor lads for ladies, nor neighbors for neighbors. Any word might seem offensive and like an insult waiting to happen. Then you've got to fight. Igen, mint hogy mondtam, elég Tragedies such as ingerlékenyek és Vasily's death leave mindenre their mark on megsértődnek, meg everyone. harcolnak. It takes time to come to terms with something like this. That doesn't mean this place is possessed by dark forces. Rasputin még mindig nem hiszi, hogy sötét erők szállták volna meg a környéket. As you were healing me, I had a dream, a vision. But on the borderline of sleep De ugye and mi az álmunkban wakefulness, láttuk I ezt thought a I saw Salutort. a salutor. That's what might be influencing the villagers in wailing at night. They're good people, but none too bright, Victor. I'm afraid they might be talking about a train. The wise Jó, folk ebben will send the rendszeresek. evil spirit. He's a Azt mondja Bukavacs. Rasputin. Does the creature hunting you rattle chains, slither around, and have a mouth full of giant fangs? A Bukavacs. És már egy Why nevünk did is this most elder már, live? hogy hívják ezt a lényt. I'll show you.
A buka vagy. Let's allow Vasily's soul to rest for today. Amen. Akinek a láncének a csörgését hallják, meg a... Hát nem tudom, minek lehet mondani, vonyítás, nem kutya ez végül is. Howling. Ordítás. Nem tudom, ilyesmik. Hogy éjszaka hallják a hangját. Van valahol. Aha, megvan. Ez az Eldernek a sírja. A Vénnek. 1 éve halt meg kb. De már valaki megrongálta a sírját. Valakinek nem volt elég a halála. És még vandálkodott is a sírján. Az igen. Eléggé gyűrölte valaki ezt a Eldert. Na lássuk. Igen, van egy új helyszínünk. Leégett, hát, Homestead tanya. Mondjuk annak. Egy kis udvar. Itt van amúgy a vasútvonal egyébként, tök jó, így lehet látni. Itt van gondolom a vasútállomás. Innen mentünk a faluhoz. What do you expect to find in this place? The fire was almost a year ago. Time doesn't matter much here. I'm looking for clues and personal traces that will lead me to whoever is carrying the flaw that lured the saluter here. I see. I thought I could be helpful to you, but I don't really understand what you're telling me. Nem érti még, mire akarunk kiukadni. Ugye azt mondja a Viktória, időnek a múlása az nem sokat nyom alatba ilyen esetekben, mert még mindig itt van a nyoma annak, amit keresünk, még egy évvel utána is. Na és akkor itt van egy kis expozíció a dolgokról. Ezeken végén megyek most, hogy legyen nyoma a vodon is, ha esetleg valaki kíváncsi ezekre. Elmagyarázza majd a karakter, hogy mik a szalutorok, meg mik a hibák, meg a trészek, meg az ilyesmik. Úgyhogy akkor kezdjük is. Above all, flaws are deeply hidden marks left on human souls. They form under the influence of tragic events. What does that have to do with salutors? Is that Latin? Yes, from the word newcomer. People have always taken salutors to be spirits, demons, or imps. Like from those fairy tales, the wise woman and the other old crones tell the locals. Sometimes, those sorts of fairy tales and legends describe how humans perceive a salutor. They don't take a physical form. Salutors are attracted to the flaws hidden within people. Thaumaturges discover these flaws inside someone, bring them to the surface, and adopt them to lure the salutor. Those are the moments when I've usually failed. I haven't been able to hold on to a salutor. I didn't know how to bind one to myself. What about you? Do you have a flaw? Na, ő azt mondja, a Viktor, hogy ezek a hibák, ezek a flowok, ezek tragikus események hatására keletkeznek az emberekben, az emberek lelkében, és ezek vonzzák hát ezeket a szalutorokat, akiket ugye newcomernek fordítanak a latinból. Jövevény mondjuk így magyarán, a legjobb fordítás szerintem rá. És ugye megkérdezte, hogy nekünk mi a hibánk. Tereljük a szót, vagy elmondjuk neki?
Hát végül is amúgy segített rajtunk, meg most is segíteni próbál. Mondjuk akkor el. I bear the flaw of pride. I wouldn't have guessed. And now, thanks to your help, I can once again discover people's flaws and the salutors hiding behind them. And I think I'm now able to catch my second salutor. Rasputin will remember this. Ez nem tudom még mindig mit jelent. Jó vagy rossz. Ugye azt mondja a főszereplő, hogy most, hogy meggyógyult, el tudna akár kapni még egy szarutort. Tehát ugye megint a büszkeség. Na nézzük a részeket. People always leave behind individual bits of their personality, even on everyday objects and such. I can decipher the thoughts and actions imprinted on these objects, and then match them to their owner. This lets me gather immense knowledge about a person, especially if I need to find someone. What else can you do? Na és ugye veszélyes több szalutort láncolni. If I do manage to catch another salutar, that would be a very rare occurrence, in fact. An ordinary thaumaturge wouldn't even try more than once. Only a few have multiple salutars. Why? Egy átlagos Thaumaturge az nem is próbálkozna egynél többel. És Rasputin kérdez, hogy miért, és akkor mondhatjuk, hogy azért van többiek gyávák. Az lenne a büszke válasz. Mondjuk el, mi történt velünk, ugye, amikor megpróbálkoztunk vele. Some have lost their lives trying, others their senses. I was close to madness. Valaki I lost my belehalt, sense of valaki reality. megőrült. I didn't know what was true. But A I know I főszereplő is can do közel it. volt ehhez. I'm almost 100% sure. Isn't this exactly the sort of thinking that caused your problems, that led you to me? De azt jól mondja, hogy nem pont ez okozta a problémát, hogy így gondolkodsz? This time, I've got you with me. Nem, hogy itt van a segítségünk. Why did you want to come here with me? I have never gotten to know a thaumaturge so closely. I'd like to learn as much as possible about your abilities. I need to look around this place a little a more. képességeinkre. I won't stop you. Na, akkor nyomozzunk. Lássuk csak. Can you feel it? It's the smell of mystery. Ajtókeret. Valaki be akarta törni az ajtót. Sikerült is neki. És sok félelem van. És ahhoz a valakivel tartozik ez a nyom, aki a baltanyéren is volt, meg a fadobozon. Valami most nézem, van egy talentpontom. Na rakjunk akkor a mindra szerintem egyet. És akkor mindegyiken van most már egy. Mert ugye a hártnál meg itt van ugye Upir. Ő is ad egy pontot. Nézem, hogy nem is tudok tovább menni a adott vonalon, amíg föl nem oldom a szarutorját. Egyről a szívnél látom, hogy mi van utána. Reakció. Még ilyesmik. Ugye itt látszik a sziluettje a többinek is. Összesen 8. Hát kíváncsi leszek rájuk. Milyen kreatúrák lesznek. Egy párat ugye ismerek már egyébként, hogy néz ki, mert voltak ilyen tízerek a játékhoz bizonyos szarutorokról,
azt hiszem az első 4-ről. De ezeket nem tudom. Mondjuk neki amúgy ez a fejdísze, ez amúgy elég ismerős. Hol van a journalom? Vagy entry. Nem, jó. Mégse. Másképpen néz ki. Azt hittem a pályámon lesz az, de nem. Neki más alakú. Na, ez az itt a bukavacs azóta. Szirmiából származik ugye ez a legenda Szlavónia területéről. Az egyébként itt van alattunk. Mármint így a mai Magyarország határa alatt közvetlen. Mai Szlovákia területén. Szirmia. Ja, akkor nem csak északi, hanem ugye ilyen déli szláv mendemondákról is van egyébként, ahogy nézem. Csak a házban még szerintem van valami. Aha. A horrible death. Tragikus halál. Inkább szörnyű halál. Vérnek a nyoma. Ollókkal. Vagy ollóval. Felszabzalták. Hát megvágták. Aztán jöttek a lángok, és elégették. Ez tényleg nem kellemes. Ahogy nézem, más nincs. Amúgy itt egy ilyen gonoszságot elűzött talizmán. Lehet látni, hogy ott lengedezik. Kint mi a helyzet? I felt something. So much suffering. Egy öv. Egy nehéz fém övcsattal. Hát ezt hogy is mondjam, fenyítésre használták. Valami. True fear. Félelem. Egy baba. Egy ronybaba. Gyermeknek a félelme. Terrorja. És ez Vesnához tartozott. Egyébként, hogyha valaki nem játszott a demóval, vagy nem látott a demóról gameplayt, és nem tudja még a végkifejtett a prológusnak, az egyébként nyugodtan tippelhet, meg gondolkozhat. Én nem fogom lelőni. De így lehet próbálkozni, hogy eltaláljátok-e, ki volt a tettes. Na, beszéljünk Upirral. This house was always full of fear. Vagy hát inkább beszélek hozzá, ő meg ütegeti a botjával a földet. Someone wanted to kill him. The fire only covered up the crime. Igen, valaki próbálta megölni azt a két lapot. A tűzös ugye elkezdte a bizonyítékot. Did the flaw that you attached to, didn't it? És ez okozta azt a hibát, amihez idehozotta. Hello, hello. Maybe I should give them back to her. Ja, tudjuk ki a baba. Here. Na és akkor most kell majd visszavinni neki a faluba. Vestának a babáját.
Victor! I hope you've got what you want now, Thaumaturge. Because I think it's time to get out of here. Na, megint itt vannak. Why the hurry, Father? We're the Tsar's men. How about the donation for the Tsar's army? Már megint adakozást akarnak. Ennyire szegények a orosz katonák. You're the guy who trashed our comrades? Na jó, tudjátok mit? Igen, én voltam, és szívesen megteszem megint. I can do exactly the same to all of you. He's not as weak as he looks. He actually looks better than he did the other day. But not counting the priest. He's still alone. Not anymore, I'm not. Azt hiszitek, egyedül vagyok? Na nézzük akkor. Adjust upgrades. Tényleg van valami új upgrade? Igen, van relaxation. Visszatölt 3 fókuszt. Hát vagy ide rakom be, vagy oda rakom be. Kappa. Legyen a strong attack, töltsön vissza fókuszt. Na. Harc. Verekedés. Igen, hogy a erős támadások azok jól értem? Aha. Tehát van egy fókuszméterük is, vagy egy ilyen fókuszpontjaik, és ahhoz, hogy erős támadást indítsak ellenük, ahhoz el kell venni a fókuszukat. Jó, értem. Egy pontja van mindegyiknek. Jó, hogy veszek el fókusz? Azt egyébként nem mondta a ját. Szeret a diversion skill-től over. Ja, a diversion skill, aha. Igen, ezzel hogy elveszek egy fókuszt valakitől, de akkor abban a körben nem támadok ezek szerint. Jó, ki a legveszélyesebb? Annál kés van, vagy nem? De az egy kés ott. Annál meg egy ütő. Hát... mondjuk... késesnek több HP-ja van. Támadjuk szerintem a késest először. Diversion-nel. Aha, és ezt már upírnak a képességei. Bloody Penance. Nézzük. Én elvesztettem minden fókuszát, és már tudok erőset támadni. Igen, azzal ki is fogom ütni. Azaz. Igen, ezeket most megkapom. Én csak egyet kaptam meg. Na nézzük. Ki tudom ütni a baseball ütőset, mielőtt még ő üt neki engem. Nem lennék elég gyors szerintem. De azért vegyük el a fókuszát. Amúgy lehet, hogy hírelni kell egy kicsit. Igen. Ami azt veszem észre ilyenkor, amikor elvesztik a fókuszukat, akkor megszűnik a cselekvésük is. Tehát ő most átkerült a következő körbe. Na akkor
Concussion. Csagyrázkodás eddig neki. Oké. Már csak a öklös maradt. Próbáljunk fordítva. Upirral fogom elvenni a fókuszát. Na és most? Ezt ki fogja ütni? Lehet, hogy ki fogja ütni. De ha mégse, akkor ő is, neki is van egy erős támadása. Na, még túlélte. De ezt már nem. You're right, sir. Na, bonyolódik kicsit a kombat. Négy vagy már ketten vagyunk. Also help you in a fight? Can you manipulate people and cast these demons into their minds? Generally speaking, yes. Are you sure you're right, sir? Call me Grigori. Let's head back. I have to visit someone in the village who can tell me more about what happened here. Na, egy kicsit jobban összebarátkoztunk a Rasputyinnal, és azt mondta, hogy Grigorinak szólítsuk őt. Akkor vissza kell mennünk a... Ó. Oh. Ezt ti is látjátok? Igen, látjuk a streamen is. Úgy tűnik, hogy széles képarányba a térkép nem fedi a játék teljes egészét, és mögötte látszik a hóesés egy kicsit. Hát, mindegy. Kis UI bug, nem meg. Csak most vettem észre. Na, itt vagyunk megint a faluban. Akkor beszéljünk a Vesnával. De ott van még egyébként a Wise Woman is, de vele lehet utoljára kellene. De most azt hiszem a Vesna még nem a vége, hanem még el fogunk majd menni valami fatelepre is. Now I know that woman's trace. Vesna and her husband both left traces of themselves at Vasily's burned out igen, mind a farmstead. Vesna, mind a férje, ugye, ott hagyta a nyomát a leégett háznál. You think he loves her strongly enough to kill for her? És azt gyanítja a főszereplőnk, hogy a gyilkosság oka a feleség iránti szeretet volt. Tehát ilyen úgy tűnik, hogy a Vesnát azt verte az apja, és lehet, hogy emiatt a férje megölte a felesége apját. Most már tudjuk, hogy Lukához tartozott ugye ez a nyom, név szerint megemlítve. I wanted to talk. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Please open the door. I'd like to have a chat about your husband. You'd better not be here when he gets back. He's not as talkative or polite as I am. Ekkora tuskor lehet egyébként a férje, azt mondja, hogy nem fogja jó néven venni, hogyha itt leszek, amikor még visszatérhet. Én csak beszélgetni akarok. Igen, nincsen túl jó hírnevük. I know you're scared, but please just open the door a crack and let me ask one quick question. What do you want? Na nézzük. Le tudom nyugtatni. Próbáljam meggyőzni, hogy engedjen be.
Vagy adjam oda a babát, amit találtam. Legyen a baba, meg kíváncsi vagyok, az mit szól. I think I've got something of yours. I found it by your father's burned-out farmhouse. You've imprinted your fear onto it. I know because I'm a thaumaturge. I want to help. What do you want to know? Where can I find your husband? In the clearing, by the forest. He's chopping wood with the others. Thank you. Na, ez gyorsan That ment. thing out of here. Igen, most mondta, hogy a férje a fatelepen van. Úgyhogy mindjárt megyünk is oda, csak talentolok. Na, mire rakjam a második pontomat? Ha jól emlékszem, akkor a tettből lesz szükség legkorábban a második pontra. Legyen most az. Brutality. Self-cast. Increases the damage from the Thaumaturge's next attack. Mire rakjam rá? Mondjuk a diversion ez egyébként jó lehet, hogy lecsökkentem ugye a fókuszot, és aztán a szarutor az többet sebez rajta. Ez egy jó kombónak tűnik. Na nézzük a... Minek is hívtam magyarán? Wise Woman. Bölcsasszony. Lehet egyébként menni ide hátra? Á, nem. Let's take a... You've been going in so many circles, your head will spin. Egy opció megnyit, de még kettő még mindig nem. Érdekes. Na mindegy, kérdezzük meg, hogy hogyan érintette a falut a előző vénnek a And that halála. tragedy at the elder's farm, did it affect people badly? Some less, others more. He was like an icon to some folk here. But I found out he could be heavy-handed. He was a drinker and a beater. So, részeges some volt. folk here don't miss him one bit. Have you Valakinek got csak many sem more hiányzik. nosy questions? Korábban a Vesa segítséget kért tőle. Az apja bántalmazásával kapcsolatban. Hát jó. Ez a másik kettő, ez nem tudom még mindig, hogy honnan Well then, I hope találhatnám you'll still meg. be alive when I get back, madam. Ezt hogy a demóba se sikerült azt hiszem felfednem azokat az opciókat. Nem mindegy, hát ha vissza lehet még jönni ide később is. Bár jól emlékszem, akkor a prológus az ezután véget fog már érni. Ha csak nem változtattak valamit azóta. Again. This time it's a matter of life and death. Már megint. Ott a How is macska. your search going? Almost finished. I know who's attracting the book of Ash. Can you reveal that secret? It's Luca. It has to be Luca. Do you still want to catch that salutor? Yes, absolutely. Despite the risk? Megyünk I elkapni a hope I can szorúszort. persuade you to come with me. That's an enormous favor you're asking me. I hope you'll be able to return it. I give my word. Did you hear? We're going to see Magunkat Luca adjuk, hogy Bogosian. visszatérítjük még a szívességet, hogyha Rasputin az segít nekünk elkapni. Na, hát here we go. Van valahol egyébként ilyen nyomok itt a közelbe? Ott minthogyha... Vagy nem, rosszul láttam? Rosszul láttam. Oké, játék eldöntötte helyettem, hogy cinematik. I'm not here to fight. Luca!
Jönne a baltával. De meg egyébként hogy került ide ilyen hamar, mikor a kocsit én vittem el? Threatened my wife. Why did you do this? I don't know what you're talking about. You're the one who brought the Saliter here. The spirit that you all say arrived in the village after Vasily's death. The Saliter is what's making fear consume you all and making you hot-headed. And it's because of your flaw, which has been within you since the murder took place. A murder might just be about to take place. Cut off his head. What? Tear off his head before he opens his mouth again. Unless you're the one that killed him. Ő volt, a Vesna ölte meg. And I'd do it again if I could. Get out of here! Here you are. És itt a buka vagy. Vesna's flaw is mine, and yours. Na, nehézségi szint. Alapból challenge rakta a játék magát. Hát, hova challenging, master your actions carefully, balanced. Ez több szabadságot enged, a story az meg gyakorlatilag easy mód. Nézzük meddig bírom amúgy challengingen. Ha esetleg mégse, akkor majd később elveszem, de most kíváncsi vagyok, mennyire nehéz a játék challengingem. Igen, a Salutorral fogok harcolni. Meg kell győzni a árnyakat, amik védelmezik őt. De minél gyengébb, annál hevesebben fog támadni. Oké. És ilyenkor fog többet kiküldeni, amikor a HP a feléhez ér kb. Hát jó creepy, mit nem mondjak. Fejlesztéseim azok... Hát szerintem jók lesznek így, ahogy vannak. Akkor kezdjük. Jó sok fókusza van a lupa árnyékának. Na lássuk. Szerintem akkor vegyük el a fókuszát, amennyire csak lehet. Ráérünk aztán sebezni. Jó. És amúgy lehet, hogy egy quick attack jól jönne. Csak hátra meg tudom törni a cselekvényét. Upírral meg továbbra is a fókuszát támadom. Nem jött össze. Dátusz. Rám rakott valamit? A föring. Minden kör végén sebződök. Az csodás. Jól van. Akkor 2 pontja van már, csak úgyhogy ezt le is fogom tudni venni róla. Igen. Na és akkor most lehet támadni. Igazából így is meg fogom ölni. Legyen ez. Mondjuk ezzel hírelni is tudnék akkor. Nem sokat, de legalább keveset. Jól van.
Ó, és jött még több. Oké, most meg ketten vannak, de neki csak egy fókusza van. Hogy csináljuk? Jó, legyen az, hogy az akár nem tudom késletetni egyébként a Upirnak a támadását, mert most ugye leveszem ugye a fókuszát, akkor Upirral tudnék nehéz támadást csinálni, de nem fogja beadni ugye a játék a lehetőséget, amíg ugye nem lesz új kör. Mindegy, kezdjük el levenni a fókuszukat. Jó, azt akkor kiütöm. Neki meg... hát... mennyi HP-n van? Mondjuk úgy nem állok rosszul. Akkor vegyük tovább a fókuszt. Oké, kiütve. Azért most már jobban sebződök. Vagy nem tudom. De mindjárt megvan a fókusza. Jó, és most agyrázkódás. Vagy gyomrodhoz is jó, vagy mind a kettő. Először gyomrodhoz, agyrázkódás. Acquires flow, vehemence. You lose. You're going crazy again, you blind fool. A little faith, Thaumaturge. Focus on what's true. My voice is true. I am the truth, you see. Look. Na? Sikerült? Nem tudom, miért vibrál így néha ezek a kártyaképek, ezt is látjátok? Fura. Ez most valami játékhiba, vagy valami grafikai belteljesen tetszik neki. Na, elvileg sikerült amúgy, miénk a bukavacs. Unbelievable. How do you feel? Are you all right? Well, I don't think I'm hallucinating, but that means I'm currently facing a crowd of furious lumberjacks with axes, so I'd say I've been better. Igen. What? What? I'm telling the truth. I do it again. None of you understand anything. It's because of this magician. It's his fault. The magician didn't kill Vasily. He didn't bring the evil here. You're a witch! To the stake with her! To the stake! And you... Mágián akarják égetni a boszorkánynak. Are you just letting them do this? Fine. I'll handle it myself. I did it before, and I can do it now. What have you done? Go. You don't need to see this. Ó, basszus. Nincs 2 szívpontom ez a válaszhoz.
Aztán, hogyha menekülésre utasítom, az nem lesz jó, azt próbáltam a demóba. Próbáljuk meg ezt a választ. Ilyen csillaga jelöli, szóval az valószínűleg valamiből feloldottam erőzetes ismeretek alapján. Ilyenek általában jól szoktak jönni. Think, Luca. Your feelings for Vesna are still true, I know that. Hear out her reasons before you do anything. Okay. Hát nem tudom, ez miben segít. You two better not come back to the village! Jó, As if we wanted to. De mindkettőjüket száműzték a faluból. Jó, hát végül is gyilkosok voltak, vagy hát egyikük legalábbis. Annyira nem kár értük, csak... Lehet az a két szíves válasz jobb lett volna. Na mindegy, hát ez egy RPG. Ugye a döntéseinkkel élni kell. Vagy meg kell tanulni élni a következményeikkel. Ott mit integet a kocsis nekem egyébként? De ugye ezt mondom, hogy nem lehet már visszamenni a faluba. Szóval a bölcsasszonynak az a két opció az rejtve maradt. Hát esetleg, ha valakinek így megtetszik a játék ez alapján, és így megveszi magának, akkor megpróbálkozhat feloldani azokat is. Na, én viszont most akkor szívre fogok tenni. Rosszul emlékeztem, akkor nem tettre kellett volna, hanem a szívre. My bad. Igen, most már 3 van a tettemre, én megkaptam a bukavacsot is. Az is ilyen tettnek számít. Tett dimenzió. Hát akkor legyen a szív. Dupla sebzés, 60% eséllyel, mondjuk az se rossz. Hát... Damage overtime, old wound. Aha, megtanultam én is ilyen dotot rakni az ellenségre. Na az mondjuk érdekes, hogy ha ezt kombózom ezzel a 60% esélyes dupla sebzéssel, akkor minden egyes körben duplát sebez, ha egyszer triggereli, vagy pedig minden körben külön triggerelni fogja. Hogy a 60% az triggerelődik, vagy sem. Erre kíváncsi lennék, úgyhogy nézzük meg. Majd egy következő harc alkalmával. Jó. Küldjünk a telegramot. Nem tudok velük beszélni. Jól van. Ez kicsoda? Tazó. Excuse me, sir? Do you happen to know when the train arrives? The postmaster said it's usually no more than an hour late, so it should be here any moment. I got a tougher question for you. Pardon? Will this train get me close to Albuquerque? I'm afraid that's an ocean away, and even to the ocean you've got a ways to go. Thank you. Ever since I took a wrong turn at Albuquerque, I can't get my bearings. The things I've seen, sir. Places I've been. I just can't get to Albuquerque. Van egy érzésem, ez valami referencia akart lenni valamire, csak nem tudom, hogy mire. Ugye Albuquerque-be akart elmenni, Viktor megmondta neki, hogy hát ez egy óceánnal odébb van. Úgyhogy jól eltévedt. Na és itt vagyunk, ahol kezdtünk. I wanted to send 2 telegrams, one to Warsaw and one to Paris. Mr. Shulsky, I was meant to send for you when the driver came to get the mail. Nekünk is van egy levelünk. My condolences about your father. A rossz hír. Do you still want to send something?
furán fehér volt a karakter szeme egy pillanattal előbb. Did you come to say goodbye to me? More like to share my fear. Your condition yesterday, after the fight with that Bukovac, it troubled me. I don't think my treatments are having a long-lasting effect. And you don't look the best. Do you feel all right? Azt mondja Rasputin, hogy nem hiszi, hogy a kezelésének hosszú távú hatása is volt, és hogy félő, hogy visszaessünk. Viszont közben elég szarul festünk megint, ugye a rossz hír miatt. Hát elmondom egyébként neki. Meghalt az apja a karakternek. I've just heard that my father is dead. My condolences. After your treatment, when I was hallucinating, I saw him. I heard his voice for the first time in years. I'm sure it was him. A strange feeling. Maybe he came to say goodbye. Maybe it was his last chance to speak to you. A prophecy. I hope not. What do you intend to do now? Mi ezt fogunk most tenni? Hát vagy megyünk Varsóba. Meg kell a tervünket változtatni. Azt, hogy lesz egy easter egg, hogyha erre megyek. Mármint magyaroknak easter egg. Just a moment ago I was thinking about Vienna or Budapest and going on from there to Paris. But now I've got to get to Warsaw first. What about you? Thanks to you, I don't think I have anything else to do here. I have a little time to think about what I saw in your mind. Tell me, Victor, have you ever seen a human skull cracked open on the cobblestones? Most kénytelenek vagyunk Varsóba menni. Közben azt, hogy egy érdekes kérdést tesz fel nekünk, hogy láttunk-e már egy emberi koponyát, amint kirocsanni a térkövön. Hát nem igazán. I haven't. I have. The skull of Franz Ferdinand himself. It is brain spilling out onto the sidewalk. Ferenc Ferdinandét. I also saw the white steps in Odessa running with blood. A battlefield blanketed in lethal fog, with faceless beings emerging from it. This hasn't happened yet, but I saw it as clearly as I see you now. Thanks to you, I know that I can stop it. I know that I am part of history, and I can change it. Even at the cost of scorn, contempt, or my life. You promised me a favor, so Warsaw sounds perfect. Úgyhogy akkor várjunk ki a Varsóba. És title drop. Thaumaturge. Kaptam még egy pontot cinematik közben. Én nem mennék egyébként be egy ajtón, ami magától nyílik, csak úgy mondom. Meg is csukodik utánam, akkor meg főleg. Ez amúgy nem volt benne a demóba. Nem értem. Nem emlékszek legalábbis rá. Varsóba! Warsaw! Warsaw! Nem volt benne szerintem. Last stop Warsaw. A karakter Time to wake up. It's clouding over.
The weather is like my mood. Aside from the circumstances of the funeral bringing you back, you hadn't thought of ever returning here? Kérdezi, hogy gondolkodtunk a visszatérésen korábban. Kérdezi meg ő mit gondol Varsóról. I hate this city. It always makes me think of the stench of vodka, sweat and urine. Corruption, poverty, and trust me, no justice but street justice. I'm sure something must have changed since you left. But probably not for the better. What about the people? Those close to you? You'll never miss them? Ja nem, tell him. Oké, tehát nem őt kérdezzük meg, hanem elmondjuk neki, jó? Kicsit fáradok már. Félre olvasok. Akkor... Még egy vicces az, hogy kezdjük el neki úgy olvasni az újságot, mi van benne Varsóról. The only person I consider close is my sister, but Varsovians? Let's see. Workers are striking. They want to take advantage of the Tsar's visit to Warsaw. The protests are being violently suppressed. Last week, around a dozen people were killed. Polish Socialist Party militants attacked a train. They stole money, bombs, and explosive materials. They're also suspected of robbing a transport of Dutch pomade. The socialists in Warsaw must look pretty sharp then. Further along, we've got murders, muggings, and politics. The newspapers feed on sensation. Remember that in darkness, even a small spark can be seen clearly. Even I can feel hope from all the people riding with us. Can't you? Nem ismerem azt a számot. Jó, mondjuk el neki, hogy mit érzünk a vonatutazóktól, akik velünk vannak. Even without my powers, I can tell that hope is bringing people here from all three petitions. Jól van, nyugodtan. Miners, steelworkers, governesses, maids, speculators, thieves. I've forgotten to read a few of our fellow passengers' possessions, and I know that hope can have many faces. Will you share that knowledge with me? Jó, mondjuk el neki. There's a terrified woman riding with us. She's either running away or in hiding. Az a nő valaki elől menekül, vagy bújdosni akar. Az a másik távol, meg valamit smuggling, az mi is az a... Hogy mondják... If there's something I've learned in life, igen, ezt it's never to neglect the horse. Warsaw, end of the line. Welcome to Varsóba. I think the time's come to ask where you plan to stay. Mert egy másik utas meg, hát... I'll let you know when I come up with szépen szólva kurvázni vagy pedig menni akar. Valaki rendes ilyetős. Valamit érzett a karakter. Zavart érzett az erőben. Na, és ez már innestől kezdve mind újdonság. Én sem fogom tudni, hogy mi fog következni. Ugyanis a demo itt véget ért. Tehát ez a peron már nem volt így benne. Úgyhogy... lássuk csak mi a küldetés. Menjünk el apánknak a temetésére. A Povaszki temetőben. Oké, mi ez a három itt?
Jó, hogy 3 új bejegyzésünk van. Hm. 1905 Varsó. Még egy kis olvasni való, aki kíváncsi rá. Na lássuk, merre kellene menjek? Arra. Csak hogy nem arra megyek. Jó, erre nem is lehet menni. Le van zárva. Hopp. Ja, csak azt hittem, hogy mintha lett volna valami, de mégse. Na, akkor menjünk. When people unite, empires fall. Amikor emberek összefognak, birodalmak buknak el. Milyen filozófikus. Ez tök biztos, hogy így futok és így csettintek közben. Ütemesen. Jó, hát akkor lefelé van csak. Vagy lefelé se? Ja, rá kell kattintani, oké. Töltőképernyő. Hát, olyan sok töltés nem volt. De akkor új zóna. És megint van egy pontom, csak azért, mert eljöttem ide. Na, de bőkezi a játék. Ez micsoda? Agony. Ez mivel másabb, mint ami jelenleg van nekem? 5 körig, 3-4 sebzés. Jelenleg nekem amin van, 5 körig, 3-4 sebzés. Ja, várjál, hogy egy random enemire is pluszban még rákasztolja? Az még nem hangzik rosszul. Á, de a D-den már így is elég sok ponton van. Többet is erősíteni kellene szerintem, mert aztán pórul fogok állni, nyomozgatni kell. Lucky Chance. Lelassítom az ellenfélnek a akcióját, vagy Powerful Mind. Mental Defense. Tehát ahelyett, hogy sebződnék, helyette fókuszt vesztek. Hát, az mondjuk veszélyes is lehet. Ha elvesztem minden fókuszomat, akkor gondolom nekem is lesz ilyen penalty. Ugye ezt a kettőt jelenleg amúgy sem tudom még tovább fejleszteni, mert nincsen meg a szalutor, akik megengednék ezt. Eddig tudom max felvinni. A szívnél mi van? Makes every attack of the enemy deal the maximum possible damage. Perfekcionista. Hát legyen ez, szerintem, egyelőre. Mind. És akkor melyikre rakjam rá? 60% eséllyel lassítja az ellenfelet. Mondjuk a quick attackra lenne egyébként hasznos szerintem. Viszont az interrupt az jobb rajta. Igen, hogy most nézem, a karakterünk átöltözött. Már nem abban a szakadt kabátban van. Hát, berakom akkor a strong attackhoz, máshol nem tudom. Ó, oda se tudom. Ó. Nem engedi csak egyet berakni? Érdekes.
Hát akkor tanulnom kéne új támadásokat, igen. Jó. Ezt is megtanultuk. Igen, ilyen úriemberesebb egyébként sokkal. Ez a díszes minta. Na nézzük. Mi van itt? Amúgy nem néz ki rosszul a játék szerintem. Tehát így ahhoz képest ebből a nagyításból, meg szögből szerintem egész jó. Ott valami olvasni való van. Újságpapír. Hoppá. 15 embert letartóztattak, mert azt követelték a Thaumaturgiát, halállal büntessék. Na, jó helyre jöttem. Körözési plakát. Tőke, kékszemű, kerekarcú, méretes. Már csak azért is összeszedem egyébként ezeket, mert XP jár érte. Szóval ha más nem, legalább ugye az. Anti-Thaumaturge leaflet. Mi az Isten van itt, ha ennyire erre vannak a Thaumaturge-öknek? Védjük a gyerekeinket. Istenem. Paraszitáknak hívnak minket. Oké, hát... azt hiszem, hogy nem kéne nagyon felfednünk az ittenieknek, hogy mire vagyunk képesek, úgy érzem. Jót akarunk. Az orosz cár, a lengyel király és a finn nagyherceg, azok megérkeznek holnap délután a városba. De sok szöveg. Nem streamelném egyébként, akkor biztos, hogy végigolvasnám ezeket. Valószínűleg majd lesz egy második kijátszásom is a játékkal. Csak most amiatt nem húznám az időt, mert tudom, hogy nem mindenkinek érdekes. De azért megnyitogatom őket, hogy el tudja valaki olvasni a vodon később. Itt a menü. Kasztelánszka étterem. Azért vannak viccesek. Oké. Hopp, ott még van egy. Mennyi újság hever itt szanaszét a vonatállomáson. Emberek csak így széthagyják mindenhol az újságpapírt. Majdnem abban léptem egy szintet, hogy elolvastam itt mindent. Hát idézőjelben elolvastam. Na, merre tudok kimenni? Erre. Akt 1. Akkor igen, ezek szerint több akt is lesz a játékban a prológuson túl. Why such a crowd? The circus has come to town. Jött egy cirkusz a városba. These are troubled times. Hoppá, és ott a Brothers turn against brothers.
Russia has had enough bloodshed. The violence must stop. When socialists attempt to divide Russia and her subject nations, to dent the sword that smote the enemy at Grunwald, this demands my decisive action. Thus, by my grace, I hereby appoint as Governor General of Warsaw, Georgi Antonovich Skowon. Valakit éppen kineveztek Varsónak a helytartójának, vagy hogy mondanám, ilyen governor. Minek mondanánk azt? Nem helytartó az, hanem... Not a popular guy, I presume. I see you ain't from here. That swine keeps a photo album of all the folks he's had shot at the Citadel. Jó, így Grace. Köszönjük voltál. Before and after execution. Warszawa! The time for leniency and indulgence is over! From the moment this office is bestowed on me, no forces hostile to the subjects of Greater Russia will have any further right to exist. None! Whether it be brutal socialist subversives, communists, Jews, or other satanic provocators. Sure knows how to unite a crowd. Pardon me, are you Polish? Mondja már vajon neki. Mondjuk a Thaumaturge-eket nem szeretik, nem a lengyeleket, bár ki tudja. Még korábban ő egyébként nem jól vélekedett erre az illetőről, akit most kineveztek. Valószínűleg ő se szimpatizál vele. Mondjuk, hogy igen. Yes, I feel Polish. My name's Victor. Vanda. This is Russia here. Like it or not. Warszawa! Время террора закончилось. Иди нахуй! My first decision as Governor General of Warsaw. Aresztować. És már letartóztatják azt, aki bekiabált. Great heroes in their sense of timing. Of course, now they're the first ones in the fight. Samoobladanie, Polyaki. We want that rebel. The Loudmouth. Damn. Na, valami What happened? Be a gentleman. Please kneel and tie my shoe. Hát most lehetnénk büszkék és azt mondanák, hogy nem térdelek le, de lehet, hogy egyébként van egy terve, hogy ez a lehajlás ez csak valami félrevezetés akar lenni az oroszoknak. Jó, menjünk bele, nézzük, hogy mit tervez. I didn't dare suggest it myself. Aha. Mik azok tények? Can I ask you a tiny favor? The Russians can't find out about this. The military is just looking for an excuse to suppress the crowd, and these workers are dreaming of thrashing a Russian gendarme. Either one of you confesses to disturbing the peace, or всех забирай. We'll take you all in. You can't handle all of us. Can you get us out of here? Ja, hogyha jól értem, akkor mindenkit le akarnak tartóztatni, aki itt van? Az igen. Azt nyilván nem hagyjuk. I think I'm open to any kind of suggestion. With a book like that, I'd find out what would convince one of these bastards to let us go. Or I'd take on that self-appointed leader of the proletariat. Interesting strategy.
Kérdezzük meg, hogy ki ő valójában, mert úgy tűnik, hogy nagyon oroszok ellen van. A damsel in distress. De nem Those árulj el. don't usually hide ammunition in their stockings. Can I explain it to you another time? Jó, úgy tűnik, szerintem ő valami későbbi szövetséges, ezt úgy érzem. Mi az, hogy leave egyébként? Nem akarok elmenni. Kappa. For instance, I could disclose to a soldier that you came here with ammunition under your skirt. Maybe we should see who they believe. A respected lady of Warsaw, or a common magician who just 100 years ago would have been burned at the stake. Well, since you asked so nicely. De nem, most nem arra megy ki a játék, hogy oroszok ellen valamit megakadályozzunk? Miért akar, hogy elmenjek a játék? Hát jó, akkor I'm going to take a look around. Jó, hogyha lépjekkel beszélgetésből, ez kicsit lehetett volna jobban is fordítani, vagy hát így odaírni. Oké. Lássuk. Pisztolytöltények. Reményt hordoznak, meg félelmet. Workers leader. Korporál. Sergeant. Más nincs. Jó, beszéljünk először a munkások vezetőjével. Do you think it's a good idea to stir people up and send them to face bullets and bayonets? What do you want then? My whole life on my knees? Kissing Ruski's ass? Hát... amúgy, ha mindenképpen vérontás lesz a vége, akkor inkább nekik segítek. De szerintem amúgy nem jól lehet kikezdeni velük. Jönnek, hogy fegyvereik is vannak valószínűleg. Do you realize blood is about to be spilled? And that it might be mine? Fuck off! Oké. Nagyon kedvesen megmondtam, húztak a francba. Oké. Hát erről ennyit. Pardon me, gentlemen. The crowd has received the order. For now, zero response. We'll give them a moment. To arrest them all, book them, interrogate them. Gospodi will be home in November. Gentlemen, please forgive me. Maybe there's a faster way to get this situation resolved. Back off, Poliak, or we'll start shooting. Paniatno, scrum! Ez se kedvesebb. És fel is értem, mit mond, mert oroszul karattyol. Át tudom nekik adni a csajt, a vandát. Az milyen geci húzás lenne már amúgy. Invoke your last name. Aha. A vezetéknevemet felemlegetném nekik. Gondolom azért, mert befolyásos család vagyunk itt a Varsóba. Szerintem nem kéne felfedjem, ki vagyok. Ez nem lenne bölcs dolog. Nem kéne a harcot se provokáljak szerintem. Hűha. Nem egyszerű a dolog. Mondjuk itt van még valami nyom, nem? Na, úgy lát, aha. Examine. Police barrier. Haza akarnak menni, és csak szükségük volt egy, minek mondják ezt, ilyen,
Tehát olyan valaki, akire ráfoghatják. Bűnbak. Na, csak eszembe jut. Jó, szerintem összeraktam, hogy mivel tudnám meggyőzni őt. Hoppá! Megjelent a bukavacs. Akkor meg tudnám győzni őt, a manipulálás. Na nézzük akkor. Aha, itt van. De jó, hogy raktam 2 pontot a deedre. Make the sergeant accuse the work. What? Mi? Nem. De ez nem jó. Hello. Az miért jó nekem, hogyha rá akarja fogni? Ez a szituáció most egyébként. Lehet ezt meg lehet oldani neki, hogy konfliktus legyen belőle. Do you think it's a good idea to stir people up and send them to face bullets and bayonets? Jó, ez volt már What do you want then? My whole life on my knees? Kissing Ruski's ass? Na, nem tudom megint azt mondani, hogy segítek nekik. De nem akarok vérontást, az a baj. Mármint nyilván elhiszem, hogy jó lenne ugye kiűzni az oroszokat innen, mert nem ide tartoznak, de hogy amúgy ők vannak szerintem előnyben. De azt sem akarnám, hogy valaki ártatlant elvigyenek. Csak azért, hogy a többi megmeneküljön. Na igen, ez egy érdekes dilemma. Áldozzunk-e föl egy embert, hogy a többiek megmeneküljönek, vagy pedig legyen tömegbunyó és vérontás, amiben lehet, hogy sokan meghalnak majd. Mi itt a morálisan helyes szerintetek? I know. Well, if you don't want to fight, then hide when they start shooting. Nagyon úgy tűnik, hogy valamelyik hogy lőni fognak. A Vanda az nem mond semmit. You still haven't squealed on me? Nem mond semmit. I'm going to take a look around. Hát... eléggé rossz szájézem lesz, hogyha ezt meg kell tegyem. Hogy valakit így fel kell áldatni az oroszoknak, csak azért, hogy a többiek megmeneküljenek. Pedig a nagyobb jó érdekében az lenne egyébként jó választás szerintem. Vagy ki tudja, lehet, hogyha mégis harcra kerül a sor, akkor meg tudnám védeni őket. Hát de nem, mert nézzük mennyi katona van itt, rengetegen vannak. Szerintem belehalnék én is. Jó, azt mondom, hogy itt mentünk egyet. 5-ös mentés, 5-ös mentés. Na jó. Azt mondom akkor, hogy velük vagyok. Do you think it's a good idea to stir people up and send them to face bullets and bayonets? What do you want then? My whole life on my knees? Kissing Rusk... I was trying to keep from dragging ordinary people into the fight. Igen, egyébként pont ezt akarom. They won't expect us to strike first. How many are coming with us? Let's see for ourselves. Csak azok sérüljenek meg, akik vállalkoznak is rá. Ne az ártatlan civilek. Na hát akkor végül csak halsz lett. Úgyhogy mindent vagy semmit, I guess. Correcting yourself for a salutor. You can preview both your and your salutor's skills. This will help you plan your attack. Jó, hogy meg tudom mondani, hogy melyik jön hamarabb.
sorban. Vagy tudok még egy szarutat megidézni. Aha. Means they are exceptionally effective in a fight with a given enemy. Aha. Hát ha zöld ikon van alatta, akkor pont jók erre a harcra. In the description above the salutot to find out why they were useful. Aha. És még meg is indokolja a játék, hogy miért lenne hasznos. Aha. Most upér az jó lesz nekem. Focus deprivation will be more effective against this enemy. Ja, mert egy kevés a fókusza, aha. Ja, értem, mert akinek kevés fókuszpontja van, annak érdemesebb elvenni előtte és aztán támadni őt, de akinek mondjuk sok fókuszpontja van, mint ennek az ellenfélnek, itt szerintem már inkább a direkt sebzés lenne a jó. Itt már Bukavacsot is írja, hogy jó lesz. Damage base attacks will be more effective, igen. Jó. De amúgy nálam van a kard, szóval őt kéne előbb leszerelni én szerintem. Mert ő vérzősebzést fog rám rakni. Szóval nem tudom ebben a körben minden fókuszát leszedni, az a baj. Kár. Nézzük, akkor tudom-e megszakítani. És sikerült. Haha. Oké. De még ezt egy párszor eljátszok, akkor jó lesz. Őt nem is kell még egyszer eljátszani, most leszedem az összes fókuszát, és akkor megint megszakad a cselekvése. Oké. És akkor most... nem fogom leszedni az összes HP-ját ezzel. Csupír. Ő se. Pedig de jó lett volna. Na mindegy, szerintem egy quick attackkal lehet még majd meg tudom ölni, hát így ki tudom ütni. Legyen akkor egy concussion. Upírnak meg. De upírt akkor hagyjuk most. És legyen a Bukavacs. Na nézzük, ő mit tud. Üvöltés. Aha. Totot rak rá, és hogyha kevesebb mint fele HP-a van, akkor egy másik ellenfélre is rárakja 50% eséllyel. Vagy nem, 50% alul van a HP-ja, akkor rakja le. Igen. Bloody Wedding. Jó neve van ennek a képességnek. Aha, minél több ellenfélem van, ugye ez a dot, annál többet sebez. Érdekes, akkor ilyen dot pakolós szarutor. És Doom. Inflicts damage, the mobile enemy class and the faster the skills fill. Aha, annál gyorsabb, minél alacsonyabb a HP az ellenségnek, ez meg egy gyors kivégző. Amúgy most nézem, hogy jönni fog erősítés is, szóval nem árt, ha gyorsan végzek velük. Na jó. Akkor mivel leviszem a HP-ját több mint feléig ennek a csávónak, rakjunk rá egy ilyen hault. Mind a kettő dot lesz. Au. Oké. Az kifeküdt. És akkor... amúgy nekem
fájni fog, ha ez így folytatódik. Igen, a bukavasra nem tudok hírelni egyébként, ahogy nézem. Az upírnak a reszortja. Most ugye más meghalt, szóval csak egy enemy van, ugye ez a Csatornáink. Szerintem akkor nem lenne értelme használni. Már a két enemy rajta lett volna, akkor szerintem meg is öltem volna. Hozzuk vissza útírt. És inkább hílelnék. Hogy legyen ez szerintem. Igen, legyen először ez. És akkor utána kiütöm. Lenne atakkal. Jó. Mi? Nem halt bele? Nem áll. Hinnye. Hát jó, akkor egy kis ökrössel még megküldöm. Na, ennek már puskája van. Ellenfeleknek lehetnek trétjeik is. Bizonyos támadásokra immunisak. És a dimenziókhoz van köze. Jó. De ki is tudom a tréteket ütni. Egy olyan szarótorral, aki ugyanabban a dimenzióban tartozik, mint a trétnek a típusa. Jó. Akkor neked mi a tréted? Resistance, ez heart típusú, szív típusú. Akkor upírral kell támadni. Jó, amúgy is vele akartam. Mert hírelni kellene. Akkor rakjunk rá szerintem egy dotot. És híleljünk egy kicsit. Megint én jövök. Jó van. Hoppá! Az mi volt az a puskú? Vagy a pisztoly? Azt csak így előkaptam. Ez de érdekes volt. Ja, már így messze van tőlem a karakter, azért nem rohantam oda? Leöklözni? Valószínűleg azért, mert kaptam bele előszert most az előbb a csajtól. Érdekes volt. Nem hittem, hogy van fegyverem. És megint. Oké. Oh, jaj. Na, ettől tartottam. Most én szívtam meg. Elvették a grimoáromat is, nem már. Ó, jaj. Shulski. Viktor. One of those Shulskis? Yes. My condolences. Now, profile. Thank you. Hát, nem ezt akartam. Most komolyan berébe vágnak. What you pissing in the bucket for, asshole? Where else am I supposed to? Brown in the bucket, whiz on the wall. De itt a Vanda is. You better remember that too. That bucket's gonna last you guys till tomorrow.
Can I use the phone? Oké, ez érdekes, ez nem tudom, hogy most mindenképpen skriptelt, hogy akármit választok, ott börtönbe kerülök. Mondjuk valószínűleg nem, mert ha feladtam volna a csajt, a Vandát, akkor valószínűleg nem kerülök börtönbe. Hát, de most én börtönbe kerültem. Egyszer fent, egyszer lent. Na jól van. Akkor rakjunk a Wordre szerintem. Vannak egyenlően fejleszteni. Ejjjj. Az mi az? Le tudok ülni és várni. Hát... annál valami hatékonyabbat is szeretnék csinálni. Wise guy. Na beszéljünk a wise guy-jal. What are you staring at, Kenneth? I don't know what that means. Quit squealing. First time in the big city? Have some respect if you don't know who you're running your mouth at. He's one of them that went after the Ruskies with his bare fists. As a result of your decisions, this path is closed. Hoppá. Tehát akkor ezek szerint ki tudom magamat zárni válasz lehetőségekből. Amúgy ártatlan vagyok. Eskü. For being innocent. Same as all of us. Well, are you from somebody? Azt nem mondom meg, hogy Thaumaturge vagyok. Hát... What about you guys? Kiküldték őket. Sonny, I've still been running the protection racket with Crook at the Ruzhitsky Bazaar. My dad used to work for him. But that was back in the day. Apart from that, I stay straight. I only hassle the Ruskies when I get a little loaded. And I'm with the Shivs. Bullshit! You ain't with the Shivs. Don't you go talking crap about the Shivs, cause I know them. You better give a fuller explanation, cause I lose respect real quick. I'm sensitive about folks like that. Who you from? Jó, hát nagyon nem szereti, hogyha hülyítik őt. Hát azt nem mondom neki, hogy Thaumaturge vagyok, mert akkor szerintem tuti meglincselnek. Meg nem is akarom agyát húzni a kérdésekkel, jó? Akkor mondjuk el, ki vagyok. My name's Viktor Shulsky, and I work on my own behalf. All right. Respect. First of all, azt tetszett neki. I am a Thaumaturge. De nem mondd el neki, hogy Thaumaturge vagy. Now them I got respect for. I know one really decent Jew from Povishla, who's a wizard too. Oh, de tetszett How about you? You got a foreskin or what? Okay. Is my foreskin any of your fucking business? Well, no. I was just... Schmuck. But you don't look like much of a Warsaw lad. Igazából csak egy temetésre jöttem haza, igen. I'm just here for my father's funeral. I hope you don't miss the funeral toasts. Welcome to Warsaw. Kösz. Üdv Varsóban. Jó, hát nem jutottam ki ebbe a cellából ezzel. Kimenni nem tudok. Oké. Jó, hát akkor üljünk és várjunk. Nem tudok a Vandával beszélni? Nem tudok. Jó van. Addig orrot fújok, amíg I várunk. wouldn't call you a master strategist. You got away from the station, so theoretically, we achieved our goal. You're not losing your sense of humor. I guess this isn't your first time in a place like this, is it?
itt vagyok. Mondjuk a karakter meglepően jól tűri azt, hogy börtönben van, igen. Voltunk már korábban börtönben. You'd better tell me if you managed to get rid of your ammunition. If I hadn't, I'd already be locked up at the Citadel. I admit your behavior did successfully distract the Ruskies. You're welcome. All right then. What's such a gorgeous, hairy mug doing in a crummy place like this? I spent a little time on the Rue de la Raquette in Paris. It got demolished 5 years ago. Oui. What about you? You seem to know your way around this setting. You been here often? I'll take that as a compliment. And sure, sometimes, if the cause demands it. What cause? Let's say I know certain folks who'd find poles like you useful. Dealers in stolen Dutch pomade? Donut connoisseurs. They met at Burke Rotblitz's cafe. Ismer bizonyos embereket, akik hasznát vennék egy ilyen embernek, mint nekem. What exactly do your friends do? I'd be glad to tell you, over coffee and jam donuts. De itt nem I'm mondja. afraid all these screws might have more questions and want to keep you here longer. Then you won't just miss out on the pastries, but also an adventure worthy of a great cause. Shulsky! I see you won't be hanging out here long either. Hivatnak engem. De kaptunk egy helyszínt, a Berk Rosblitzet, hogy ott találkozunk majd vele, ha kiengedik. Jó, igen, ő később szerintem szövetséges lehet még. Amúgy most kiengednek engem minden, vagy? This yours? That's right. Then take it and get out of here. Hoppá. Akarok olyan kérdezésködni, miért engednek ki? Attól tartok, hogy akadékoskodok, akkor lehet, hogy meggondolják magukat. Úgyhogy inkább csak viszem a grimolát és megyek. Thank you. Valószínűleg a családnevem miatt amúgy. Tehát a Schulzkiék elég lehetősek szerintem ebben a városban. Még a revolvert is visszakaptam amúgy. De jó fejek. Jó, akkor hamarabb kikerültem, mint gondoltam. Victor's file. I hate my own file. Mi ezt el lehet olvasni? Ja nem, hanem ez egy tárgyat, amit felvettem. Oké, érdekes. Pisztoly, töltény, pénz. Útlevél. Nem is néztem végig inventoryt a játékból. Miért maradt nálam a baba? Lehet, hogy azért, mert ehhez kötődik a szalutor, tehát hogy a Vestának ugye a hibája ugye ebben testesül meg ebben a babában, most csak itt tippelgetek. Na, itt tudnék majd szimszezni, ha lenne extra felszerelésem, de nincsen még ruhát váltani. Ó. A város térkép. Oda kell menjek a temetőbe majd. Jó. Itt van Vandának a aktája. Ezeket csak egy simán zsebre vágom, és senki nem szól miatta. Amúgy az érdekes. Ugyanaz a körözési plakát. Leader of the Chiefs Gang. Ezeket a sivakat említette valaki ott a cellában.
Lehet ez később még fontos lehet. Körözési lista. Van valami érdekes? Too much frissít. Zárt ajtó. Ő is öreg. Parancsok. Járőröznek. Tár parancsára. Jó, itt szerintem más nincsen. Itt a Viktor apjának ugye a haláljelentése. 64 évesen halt meg. Halálokkal az nem ismert, ahogy nézem, vagy ahogy nem írják legalábbis ide. Itt van, mikor ez a temetés. Na, szintlépés. Látjátok, ezért ide megolvasgatni. No. Akkor legyen a szívre is most már egy. És akkor ezt itt kimaxoltam, ezt a kezdő 3 pontot, vagy hát 2 pontot lényegében, mert az alaphoz nem számít. Kezdő 2 pontot mindegyikből. Csak a 2 szarútor az már megvan. Úgyhogy ezeken fog tudni tovább indulni, majd következőleg lesz még egy pontom. Tök jó. Oké. Na menjünk ki innen. Csak. Az a rendőrös. Csomó zárt ajtók. Húha, itt mennyi minden lesz még. Villamos megálló. Na csak. Az ilyen kocsi. Bécsi állomás. Vonalvonatállomás mi? Vagy kocsi állomás? Imperial Hotel. Apartment. Jó, hát kövessük, amerre mennem kell. Ugye van egy temetés, ahol oda kell érjek. Itt meg mi történt? Nem tudom, hogy itt sineket építenek, vagy valami összedölt. Na jó van. Hops, arra kell menjek. Ó, el kell érjem a villamost. Aha. Szóval a gyors utazási játékban a villamosok. Akkor a kocsis az minek? Azt is láttam a térkép szélén. Na mindegy. Menjünk a temetőbe. Igen, ezek mire jók, ezek a kerjécsek. Azt is meg kéne majd nézzem. Sulszki családi mauzóleum. Saját mauzóleumunk van. Ez micsoda? Itt egy szabó. Szerintem azt nem bontottam még föl. Ruhavásárlás, meg ilyeneket.
Kicsit elnézek még erre is, miért bemennék a temetőbe. Erre kíváncsi vagyok. Ez mit csinál? Get a carriage. Ja, ez is gyorsításra való. Oké, szóval akkor mind a kettő erre jó. A villamos is, meg a hintó is. Jó. Igen, ugyanaz, ami a rendőrösten is volt. Elkéstem, azt mondja. Ez nem az a sír, amit keresek. Ez se. Ez erre lesz inkább, amit én keresek. Aha, vele kell beszéljek. Na, I'm nézzük. sure you don't remember me. My name's Hayat, Mordecai Hayat. I wanted to offer my condolences. Ugyan egész kiejteni a nevét. Thank you. Tudni nem fog menni. Please, forgive my prying. I know Mr. Shulsky took nitroglycerin for his heart, but how did he pass away? Was that his cause of death? His heart? Ezek a nevek, amiknél másképpen van írva, mint ahogy ejtik. Ezek bezavarják az embert. Ugye azt kérdi, hogy a szíve miatt halt-e meg az apja a karakternek. De amúgy igazából nem ismerjük, hogy miért halt meg. De mondhatjuk, hogy a apáknak nem volt szíve. Hát... érdekes. Hogy miért érdekli őt ennyire? Why are you so interested in my father's cause of death? I'm sorry. I shouldn't have. I'm sorry. I'll leave you alone. I'm sure you want to bid farewell to your father. De gyorsan visszakozott. Kicsit gyanús volt. Ki vagy te? Sokat nem tudunk még róla. De itt a cár is. Ja, várjál, ő a Grand Duke of Finland. Jó. Mikor volt korábban egy levél, ahol szintén ezt a rangot emlegették, akkor azt hittem, hogy két külön személyről van szó, de nem, akkor a cárra értették mind a kettőt. És itt van a kormányzó. Meg a Vanda. Ezek gondolom frissülnek majd időközönként. Ez meg a temető. Na itt a családi mauzóleum. Beszélek vele. I think I ought to arrest you, Thaumaturge. Ó, nem áll, mit akarsz? Miért? I haven't done anything, officer. What's the problem? I barely recognize you either. You still haven't figured out who I am? Don't be surprised. The last time we saw one another was 20 kilos ago. Uncle Voronian? I will not keep you. Okay. The guy's probably all alone back there, Egy rokon. among those vultures circling Stasio. I'm sure she'll be glad to see you. Go on. We'll talk later. Ő a nagybácsink, ugye Anker az nagybácsi. Sister? Victor. Na itt a testvérünk, aki a I'm leveleket so küldte. glad you came. I wasn't sure if my telegram had reached you. I'm glad to. How are you holding up? All this caught me off guard, but
For now, I don't have time to think things through calmly. Look at yourself. What happened? Észrevette, hogy verekedésbe keveredtünk. Hát... elmondjam neki, hogy bőrülből jöttem? Lehet nem örülne most neki. Nem mondanám, hogy börtönből jöttem, az biztos. Legyen a 3-as. This? It's nothing. You should see the nun who did it. Linkje, we remember this. I'm perfectly fine. We've got more important things to discuss. It's not worth worrying about. Have you written to Mother? Yes, but what can you expect? You know what Nadia is like. It was never her style to show up for family events like this. It's getting late, and we've still got the reading of Papa's will ahead of us at home. And I'll leave you two alone. I suppose you've got your own matters to clear up. Jó, maradok elbúcsúzni a Fine, let's get this over with. Elég szigorú tekintete van azon a képen. So, it was me who got it right in the end. Back then, on the train platform, was the last time we saw one another. 15 years ago. After brief suffering, fell asleep in the Lord. Brief? I hope not. Did you write this yourself? Nagyon személyes a karakter. A tyrant, bigot, and liar, mistakenly absolved, died after suffering all too briefly. That's better. Definitely closer to the truth. Hát nincs valami túl jó vélemény az apjáról, azt kell mondanom. Az, még 15 év távlatából sem. The day you died, you visited me in my dreams. I was a child when you hounded me out of here, and I remember you as you were back then. But in my dream you looked older. You gave me hell as usual. You didn't believe I'd succeed. You were wrong. I've come back with 2 salutars. I'm sorry there are so many things I didn't get to say to your face. All those years, I said them over and over to myself in my head. How you were never able to admit a mistake. You never sought blame in yourself. Someone else was always guilty, never you. Mother, because she wanted something for herself in life. Ligia, because she wasn't born a boy. Me, because I was born a Thaumaturge, but I didn't want to live following your principles. And now... Igen, mindenképpen csak a hibát látta, saját magában nem. Farewell, Father. Am I intruding? Hát te meg ki vagy. Igazából pont végeztem már, szóval amúgy nem, viszont igen, ugye az nem tetszik, hogy esetleg meghallhatta, hogy mit mondok. Have you been eavesdropping like that for long? All my life. I came to pay my respects to the dead. Stanisław and I were acquainted. You might say I knew everything about your father. Mr. Victor Szulski, isn't it? Gyanús ez a fazon. Your absence from Warsaw has happily come to an end, I hope. Azt mondja, sokat tudott az apánkról, és most meg rólunk kérdezősködik. Hát amúgy legszívesebben azt mondanának, hogy semmi között hozzá, haver, de lehet, hogy nem kellene ilyen gyorsan
hidakat égetni. Nem döntöttem még el igazából, mit fogok csinálni. I haven't had time to think about it. I understand. I hope you'll find some reason to stay here a little longer. Again, my condolences. Egy nevet csak kapok egyébként, hogy ki vagy te? I didn't catch your name. Na igen, egyre gondoltok a karakterre. My name's Kanyechkin. Ivan Kanyechkin. Ivan Kanyechkin, elég oroszosan hangzik. Such interesting friends you had. Ez meg mi? Ugyanezt éreztük a vonatplatformon. Ez most egy szarúton akar lenni? Annak jelenlétét érezzük? Vagy mi ez a térrengés? Na jól van. Great-grandmother Josefina, a Thaumaturge. Ő is Thaumaturge volt. S. Ki az az S? Nem tudjuk. Trace unknown. Grandpa Nikodem, a Thaumaturge. I barely remember him. Ő is Thaumaturge volt. Itt még van valami. Ó, kettő is. Ez is egy Thaumaturge volt, aki ezt a koszorút hagyta. Eat dirt Shuski, az igen. Ezt melyik paraszt hagyta? Nem tudjuk még ki volt ez. Na nézzük, mit tudunk ebből összerakni. Igen, volt mind barátja, mind pedig ellensége, azt tuti. Igen, nagyon szerethették a Pottert. Na jól van. Azt mondja most, hogy menjek vissza haza. A északi... Nem tudom kimondani milyen helyre. Inkább nem próbálom meg. Erre mi van egyébként? Vagy... Erre nem jártam még. Azon gondolkozom, hogy érdemes mindig chattingetnem, észreveszek esetleg több dolgot azzal, vagy pedig ez csak abban segít, hogy merre kell menjek, ha a főküldi irányába akarok menni. Hopp, itt most van valami. És hogy néhány sírron van felirat, néhányan meg nincs. Hát, hogy most amelyiken van, azon miért van például? Csak így random, vagy miért? Vagy van valami célja? Gondolom, csak így random. Tudok veled beszélni, jól van. Sepregeti a pocsolyát.
esőben. Annak is sok értelme van amúgy. You can go. The hardest thing was getting rid of the urn. The scattering I could handle. You can play the clown, but I know how much this has cost you. I'm glad you went. Love at a funeral. Eros post-mortem. Is it suitable for a young lady in mourning to fraternize with bachelors? Konstancja Szabłowska, the Warsaw Courier. Could I ask for a brief comment? Na, egy újságíró. Thank you. Hiénának And you, hívta. sir? És meg is köszönni. Oké, hát ez tipikus pofátlan újságíró itt tűnik. Hát, kérdezze meg a régiát, hogy I can sort it out, but it elhajtjuk-e. might cause you some trouble. It's not worth getting your hands dirty over. Jó, Get nem out of akarja. here, or I might decide you're attacking an Imperial official, and you'll wake up tomorrow in the Citadel. Are you threatening me, Judge? I'm actually spurring you from him. Would you rather try your luck with a Thaumaturge? Come on, children. I'm sure my Pietia is already waiting for us at home. I'd love to see my cousin. Are you coming with us? Tök érdekes, az is meg van csinálva, hogy a esőben a karaktereknek a ruháján lehet látni esőcseppeket, meg hogy az arcukon folyik le a víz. Hát, velük megyek, vagy egyedül maradok? Igazából mit csinálnék egyedül? Ja, mondjuk várjál. Volt az a Vanda, ugye a cellába, aki találkozót beszéltünk meg. Lehet, hogy akkor el tudnék oda menni. Viszont kizárni sem akarom magamat. Ha most nem megyek velük, akkor lehet, hogy később nem tudnék menni. Mert arra szerintem később is el tudok menni a Vandához. Úgy jötték ki a börtönből szerintem ilyen hamar. Ki tudja. Jó van, megyek. Thanks. Get in. I'm sure the lawyer is already waiting for us. Go to a family home. Most őket kéne kövessem, vagy merre megyünk? Ja, itt van, egész közel. Oké. Choose family tenement house. Miss, your guests have arrived. The lawyer's upstairs too, waiting. A trifle jittery. Wonder if the tea I made him was too strong. Thank you, Grażyna dear. Let the guests wait. First, I want to take care of the will. I'll just wet my whistle and join you all upstairs. Make sure Uncle makes it upstairs sober. And I'll suggest you don't dawdle either. Tartsi hivatalan a nagybácsit. Master Victor, good God! Half your face covered, but I could tell right away it was you. You look just like your father in his youth, completely his spitting image. Should I make you some cocoa, Master? It would warm you up a little. Azt mondja, úgy néztünk, mint az apánk fiatal korában. Hát inkább a nővérünk, vagy a, nem tudom, hogy nővér, vagy húg. Inkább a testvérünknek csinálj szerintem kakaót, ne nekem. Make an extra creamy one for Ligia. Oh, I won't skimp on her. Now, your sister's putting a brave face on all this, but she's really having a hard time. It's lovely to see you again. But that's enough jabber for now. I've got the guests and the cocoa, and I've got to whip up some food for you all later. We'll talk soon. Na, nézzünk akkor körbe a házba. Vagy nézem, vendégség lesz. Aha, majd a
Faternak, ha dolgozó szobájába kéne menni a végrendelet felolvasására. De előtte még... Kimenjünk a kertbe vajon? Menjünk ki a kertbe. Van-e itt valami érdekesség? Te ki vagy? Jó, hogy tapskon az esőben egyébként? Csak úgy kérdem. Oké, hát itt nincs sok érdekes dolog. Ennyi ember van itt a jó ég. Ez pont arra beszél, amit mi okoztunk, vagy hát így kivettük a részünket, tüntetés. I don't want to put my foot in my mouth again. I already failed to recognize someone once today, but you look familiar. Well, I should think so. I was the victim of one of your starling hunts. Voronins must not be very memorable, cousin. Petya! Forgive me, and for shooting you as well. How are you doing? Just some heart problems, not a subject for today. I'm sorry about Uncle Stanislav. Forgive me for not coming to the funeral. I can't bear cemeteries. We'll have to meet up again. Goodbye. Szereti a temetőkkel, azért nem volt ott a temetésen. Hát, azt meg tudom érteni. Nekem se a kedvenc helyeim. Na és megint van egy pontunk. Akkor legyen most már valami támadás. Reakció. Vagy egöni. Ezt az egönit még mindig nem értem, hogy mitől különbözik a jelenleg lévő dotomtól, úgyhogy legyen a reakció. Jó, hogy több... Aha. De... Ez is egy quick attack lényegében, csak többet sebez. Oké. És ide be tudok tenni másfajta fejlesztést. Jó, szerintem hagyjuk meg ezt interruptolónak. És akkor ide meg... lelassítást rakjuk be. Oké. Úgy szinte nem kell chattingessek mindig. Falon keresztül is látom, kivel lehet beszélni, meg mit lehet elolvasni. Legalábbis ami nem Thaumaturge nyomtalán. Oh, I'm glad you're here. I thought I'd have to drink alone. Na, az már iszik. So many goodies laid out for the guests. Having trouble picking something for yourself, Judge? But this was Stashio's. It was special. Amber liqueur with quinces. I think you mean quince liqueur with amber, right? If it's not here, I'm sure it's in the basement. But I won't grope around down there in the dark now. I've got my hands full. Now, I don't want to trouble you either. Victor, could you track down a little bottle for your uncle? I suppose I'm obligated to accept this mission. Good lad. A nephew like you is a treasure.
Hát nem hiszem, hogy jó ötlet lenne. Közben egy pillanat, mert mindjárt nem a tabletem, amiről a streamet vezérlem. És egy pillanat. Türelmet kérek. Keresek egy töltőt valahol. Na jó, az lehet kicsit tovább fog tartani, szóval addig várakozóban rakom a streamet. Legyen legalább egy kis zene. Na, itt vagyok. Elnézést az intermezzóért. Hát, ha ezzel tudok nyerni egy kis időt még, amíg lemerül. Hát nem volt egyszerű találni kávert, mert pont a hétvégén volt rendrakás. Aztán ilyenkor jellemzően semmit nem találok. Pedig még emlékeztem is, hogy a kezem ügyébe került pont egy jó káver, amit kerestem volna. És most meg sehol nem találom. Nem emlékszem, hova raktam.
Na jó. Menjünk akkor a pincébe. De most ez egy mellékküldi, vagy ez egy főküldi? Hát amúgy a főküldön belül írja. De ezt nem értem, mondjuk a Ligia direkt megmondta, hogy tartsuk józan a nagybácsit. Erre most a játék ad egy ilyen küldetést, hogy szerezzünk neki piát. Ez így elég ellentmondásosnak hangzik nekem. Jó, hát akkor megyek a végrendelet olvasásra, csak először még itt egy freskó. Igen, apánknak a portréja. És a festő valahogy látta a Thaumaturge óráját. Azt is lefestette. Érdekes. Na jó van, akkor megyünk inkább fölfelé. Ó, ja, hogy... Ó, még ez is egy nagy terület itt fönt. Oké. Okay. Még egy pont. Akkor vegyük ki a fejlesztett dotot is szerintem. És ha jól sejtem, akkor... Igen. És átrakom szerintem. Vagy nem? Mondjuk ez is jó. Én nem tudok kettőt. Én úgy emlékszem, a demóba lehetett stackelni őket. Itt valamiért nem lehet. Jaj, most meg össze-vissza kattingatok már a végén. Most csak összekavartam a dolgokat. Jó, most szerintem így akartam, oké. Okay. És akkor ez meg a gamble-ös legyen. Na, itt mi van? Ide kell menjek? Nem ide kell menjek. Ez csak valakinek a szobája. Lehet, hogy pont az enyém, mert egyébként át tudok költözni. Ha lenne ruhám, de nincsen. Csóró vagyok. Úgy tűnik. Nincsen váltásruhám. Lehet, hogy volt egy bátyja a karakternek, aki meghalt. Ez az utolsó mondat, hogy something went wrong here, ez elég bajlós. Az ebben a szobában van, vagy nem, az a másikban van, az a rídes. Oké. Okay. Jó, hát itt más nincsen. Na, ragadtam, segítség. Dugjuk be. Mindenkinek amúgy be lehet most itt menni a szobájába, vagy? Pseudomonarchia Demonum. Valaki azt vizsgálta, hogy minden démon vajon szarutore.
Aha. Anyánktól egy levél, miszerint nem tudott eljönni, mert Párizsban van neki kötelessége. És úgy tűnik, hogy ez nem meglepő anyjától a karakternek. Róla sincsen jó véleménye. Akkor tényleg csak a testvérével ápolt jó kapcsolatot ezek szerint a karakter. Egyik szüleit se kedvelte annyira. Ezt meg pont ő küldte Párizsból neki. Akkor ez valószínűleg az ő szobája a légiának. Meg Rómából egy levél. Na, essünk túl rajta. I am ready, Mr. Shulsky. I only need all of you to be present. Can we start reading your father's will? De várjál, hol van a nagybácsi? Neki nem kéne jelen lenni? Patience was never my father's strong suit. But you'll have to arm yourself with a bit more of it. Bírom a beszólását a karakternek. Amúgy van még feljebb is, ahogy nézem. Itt is van valami olvasnivaló. Hoppá, majd pont itt van a végrendelet. Akkor minek kell felolvasni, ha itt van minden? Jó van. Jó, akkor szerintem csak meg kéne keresni a nagybácsinak azt az üveget, mert lehet, hogy csak aztán fog ide jönni. Már nem tudom, mert úgy nagybácsi, tehát ő rá miért hagyna bármit is? Nem tudom, mondjuk pont most raktam el a végrendeletet. Nem, ezeket csak azért nyitogatom meg, hogy így aki akarja, az megnézhesse. Jó, hát hol van a végrendelet? Itt van. Igen, légiának örököl. Alexander Voronin. Viktor. Jó, nagybácsi az egyébként nem örököl semmit, szóval... akkor ő nem annyira része a családnak, ő csak ilyen, you know, nagybácsi. Úgyhogy akkor ha úgy veszik, akkor tényleg a Hugicán kívül senki nem volt, aki nem seggfej. Jó, akkor olvassuk a végrendeletet. Mr. Shulsky, it is late enough already. May we begin? Igen, elég később van, én is látom font a sarokba, ugye? Yes, let his will be done. Begin. És szerintem még Let's ezt begin megnézzük, if aztán everyone is befejezem a ready. streamet. Would you all please take a seat? Csak erre kíváncsi Ladies vagyok. and gentlemen, by the power of my office vested in me by the grace of His Imperial Majesty, the Emperor of all Russia, I hereby testify. Je suis désolé. I just needed to van. quench my thirst. Csak megjött. Alone, unfortunately. És I akkor ezzel didn't kizártam manage magamat to. az effekt. De Please akkor csak don't pay leírta them magát, in mind. annak, hogy megkerestem ennek az üveget? Mr. Shulsky's Én last will hiszem. and testament were prepared several years ago in the presence of Zaslav. Most fogadok, emiatt neheztelni fog rá, hogy nem kerestem meg az üveget neki. Én rosszul döntöttem. De a légia meg azt mondta, hogy ne itassam le. Na mindegy.
Fedorov, Esquire, that is myself. My last will and testament recorded in the year of our Lord 1888. In the name of the Holy Trinity. Amen. Ask him to get to the point. Jó, inkább hallgassunk. Therefore, my first irrevocable wish is to appoint as executrix of this will my daughter, Ligia Szulska. Immediately after my death, an inventory shall be conducted in full accordance with the law. After completing the inventory, all my personal movables will be sold at public auction. And let the funds raised thereby be donated on the anniversary of my death to the beggars near that cemetery. The administration of the remainder of my fortune I leave, without restriction, to the person of my daughter Ligia. I'm not even getting a teaspoon. All movables and immovables relating to the family enterprise I entrust to the care and administration of my daughter. I do not prescribe a method of administering them. I merely offer her one piece of advice. I wish that the business should be conducted with modesty, prudence, and honesty, as I have conducted it my whole life. A joker to the very end. To my brother-in-law and oldest friend, Alexander Voronin, I wish to leave the following: my collection of muskets and 2 revolvers, dating to the uprising in memory of our first mating. Stasio, I will have plenty to do in my retirement. Ja, ő a Voroninak, a nagybácsi a Voronin, jó. Nem kötöttem össze az állakat. Rossz a névben vorjál, ugye? Milyen választok ezek a Proudence-vörök, ilyen... Fú, hogy is mondjam, ilyen... Ez a válasz is, hogy ez a... Gratulálok mindkettőtöknek, én a konyhába megvárom. Kérdezte meg, anyán kap-e valamit. Now, Mr. Fedorov, what did my father leave my mother? Victor, be serious. Nothing. There is a special item reflecting the absolute lack of any bequest to my former spouse, Nadia Fyodorovna Voronina. Elváltak már, aha. Jó, ezt is megtudtuk. Jó, akkor várjuk meg a végét. I would also like to come to the aid of my only son, Viktor Szulski, by entrusting him with the use of my personal black grimoire, in the hope that he will be able to make good use of it. This is my last will and testament. Carry it out solemnly, though you may have found it burdensome. However, this last bequest poses a certain problem. Yes, it certainly does. And what is that, may I ask? I am not in possession of this grimoire. The late Mr. Szulski used it up until his death, yet no one left it with me after his passing. Meaning it's disappeared? Egy rejtély. Did father have his grimoire on him at the time of his death? It was only because of the grimoire that we could identify him at all. What actually happened? How did he die? A building collapsed on top of him. I don't know any other way of putting it. Oké, szóval a lényeges info a külföldön nem tudóknak. Az apánk ránk hagyta a varázskönyvét, fogalmazzunk így. Ugye azt, hogy a főkarakternek is van ilyen Thaumaturge grimoire-szerűség. Hogy a apámnak is volt egy fekete ráadásul, egy fekete varázskönyv. Azt elvileg ránk hagyta,
viszont ezt nem tudja a végrendelet végrehajtó teljesíteni, mert ugyanis eltűnt ez a varázskönyv azóta. Ami ugye furcsa, mert egészen haláláig használta a fater. Innen tudták egyáltalán azonosítani, hogy kiről van szó, mert hát egy egész épület ráomlott egyébként, úgy halt meg, ezek szerint. A building? It collapsed on top of him? How? How did this happen? It was a day like any other. Papa had gone for his habitual walk. Every Tuesday and Thursday, he'd take a stroll to get some space, as he put it. When he didn't come back for a long time, I got the bad feeling something had happened. Then... We rode there together. An entire wall of a tenement had collapsed. There were 3 victims, including Stasio, who had the bad luck to simply be walking by. To see him there in that condition, it's beyond description. 3 áldozat volt egyébként, nem csak a fater. The grimoire. Could someone have taken it? Perhaps, in all that confusion. But why would anyone want Papa's grimoire? An ordinary person won't use it. Would the Thaumaturge just happen to be passing by? Father had all his knowledge in there, but I don't know if it would be useful to someone other than him. I don't even know why he left it to me. I'm sure Stasio had a reason. Where did it happen? Where was this building? The southern part of Sudmieście, not far from the police station. Anyway, you can miss it. Emlékeztek arra a romokra, amikor a rendőröstől jöttünk idefelé? Az volt, ahol történt. Ott omlott rá az épület. Milyen keszi válasz ez már, hogy megérdemelte. Nem akarok gesztiskedni egyébként, mert szerintem ez a varázskönyv, ez fontos, tehát ezt én elég ilyen McGuffinnak érzem a történet szempontjából. És ugye ezt csak ránk hagyta. Biztos volt vele valami célja szerintem. Mert mint ugye Viktor is mondta, általában egy másik Thaumaturge-nek a varázskönyvét nem tudja használni, vagy használt venni, mert hogy csak ő tudja igazán használni. De mégis valamilyen ránk hagyta. Lehet, hogy ez egy olyan szituáció, mint ami szokott a történetekben lenni, hogy kívülről úgy tűnik, mintha ilyen seggfej lett volna a fater, de aztán meg kiderül, hogy titkon mégis törődött azért a fiával. Próbált segíteni rajta a végrendeletében. I foresaw a slightly more pleasant end for him myself. I doubt even he deserved such a horrible death. Linkje erre emlékezni fog, hogy ezt mondtam. Those might be the kindest words you've ever said on the subject of a father. How typical of his sort of person to keep a portrait in his study of a family that was only a family on canvas. Not long after the painting was done, he got divorced, ruined Végigjátszás, and kicked out his son. But there the portrait hangs, as if family meant anything at all. I don't know what exactly happened with Aboritse, but I know that Papa felt guilty. You don't want to forgive him even now that he's gone? The dead need no forgiving. And as for forgetting, I don't know how. Voice-aktorok kimondják a neveket, az egyébként zseniális. What do you intend to do? Na jól van. Amúgy azt mondanám, hogy szerintem visszamegyek majd a leomlott épülethez, mert ha bárki képes lehet kiteríteni, hogy mi történt ott, akkor az egy Thaumaturge. Tudti biztos valami nyoma maradt ennek az egésznek.
I think we have to look for the answer in the place where it happened. With your sight, you can make out more in those ruins than I, or Uncle, or Detective could. This is a good lead, but is it the only one? De van még más nyom is talán. And where are Father's things at the moment? You're standing at the very center of his kingdom. Not everything has been sorted through yet, but you go right ahead. And the store? I should check there too. I've started stock taking there to distract myself, and I don't want you to go in there before I've finished. As you wish. Jó, itt is körbenézhetünk a Faternak a idézés birodalmában. Mi van azzal a sepphelyes arcúval? Father evidently knew a certain Ivan Konyechkin. Have you heard anything about him? Konyechkin? No, doesn't ring a bell. Nem ismerik. All sorts of people came to Papa's store. That doesn't mean every one of them might know something about the grimoire. That's true. You've got your work cut out for you. Meg volt a temetőben is, aki kérdezősködött. Ez akinek nem emlékszem, hogy kellett a nevét, de biztos, hogy nem így, ahogy írva van. And Mordechai Hayat. Could that be a lead? Hayat, vagy nem tudom, hogy kéne. A cépető az ilyen néma ezek father, szerint. but he left more than a year ago. I don't know why. He was an assistant at our, well, my store. Do you know where I might find him? Sadly, no. Do you have any other Nem ideas? tudjuk, hol találjuk meg. Now at least I can see how little I know. Maybe these scraps of information will lead me somewhere. Well, now that we know what's got to be figured out, forgive me, my darlings. I'm going to give my old bones a rest. I'll see you out. Goodbye, Uncle. And, Ligia. I'm sorry it happened this way. That I wasn't close by. The most important thing is you're here now. Sajnálja a karakter, hogy nem volt itt ilyen nehéz időkben, de azt mondta a linkjei, most már örül, hogy itt van legalább. Na jó, akkor igazából megkaptuk a irányvonalunkat, hogy a sztori hogy fog majd tovább folytatódni. Nyomozni kell a apánk halálával kapcsolatban, hogy mégis mi történt, hogy történt. És szerintem ami a legfontosabb, hogy hát hova lett a varázskönyve. Mert valószínű, ha az rossz kezekbe kerül, az nem lenne túl jó. Úgyhogy akkor itt fogjuk szerintem már abba hagyni. Csinálok egy mentést. Mentés 6. Miért pont 6? Előző az 5-ös volt, azt értem, de hogy... Mert a 4 automentés is annak számolja ezek szerint. Jó, legyen mentés 6. Kit érdekel, minek hívják. Úgyse fogok szerintem más végigjátszást kezdeni, amíg a streamet végig nem viszem. Úgyhogy nem fognak összekeveredni. No hát akkor... eddig elég érdekes szerintem, azt kell mondjam. Nekem amúgy tetszik eddig a játék. Kicsit lassan indult így ezzel be, de most már egyértelműen látszik szerintem, hogy hova fog majd kimenni ez az egész, vagy hát ez ki tudja, hova fog még kimenni ez az egész, mert ugye még itt egy nagy rejtély apánkkal, mi történt pontosan, de ez legalább érdekes benne. Közben rosszak egy talentpontot. Bloody Rejuvenation. Minden ellenség, aki szenved. Gyógyítást tudok vele csinálni. Vagy adrenalinrás.
Ez amúgy jól hangzik, mert a bukavacsra egyébként is a sufferinget tudom terjeszteni, viszont ő nem tud healelni. Hogy ezzel tudna ő is healelni. Ja, de... Jó, hogy ezek már 2 pontba kerülnek. Aha. Ilyen is van akkor. Ha. Jó, hát akkor meg kell várjam, még lesz 2 szabad pontom. Jól van. No, akkor... Fiúk, lányok. Ennyi volt akkor már a Thaumaturge. Remélem élveztétek. És megpróbálok majd ezután minden héten jelentkezni egy újabb epizóddal. És akkor visszük tovább. Nem biztos, hogy mindig kedden lesz, de úgyis ott lett valami ütemtervbe, az mindig előre bejelentve. Úgyhogy akkor legyetek jókat tudtok. Hello, hello. És hogy is fejezem be a streamet, majd olyan rég streameltem. Ja igen, itt van. Igen. Ending, oké. Na, akkor még egyszer. Viszlát.